Szeretettel köszöntök mindenkit, én Szajkó Anita vagyok. Vajon mi vár ránk a jövőben, hová tart ez az összetett és bonyolult rendszer, amelyet az ember alkotott, a technológiai civilizációnk? Valóban a végét éljük egy korszaknak? A mai rendezvény célja, hogy megértsük a körülöttünk zajló természeti, társadalmi és gazdasági folyamatokat, megismerjük a lehetőségeinket egy megváltozott világban. Szeretném bemutatni önöknek 3 meghívott vendégünket, akik mindebben segítségünkre lesznek a mai napon. Nagy szeretettel köszöntöm őket. Szalóczy Zsolt fizikus, aki tanulmányait az ELTE-n és a Purdue Egyetemen végezte. A fényvezető szálas technológia meghonosításában, a hazai kommunikációs technológia elterjesztésében, az integrált adat- és hangátviteli hálózatok megvalósításában végzett tevékenységeiért Gábor Dénes díjban részesült. Jelenleg a Pannon Egyetem doktorandusz hallgatója és az éghajlatváltozási multidisziplináris nemzeti laboratórium projekt irányító bizottságának a tagja. Kutatóként a klímaváltozás folyamatát és hatásait kutatja. Segédkezett a klímaadaptációs szakember, szakmérnök posztgraduális képzési program kialakításában, és oktatóként is részt vesz benne a Miskolci Egyetemen. Vállalkozóként adaptációs megoldásokat fejleszt egyének, közösségek és vállalkozások számára, mindezt a Cassandra program keretein belül. Küldetésének tartja, hogy felhívja a figyelmet a klímaváltozás veszélyeire és az egyén és szervezeti felkészülés sürgető szükségességére. Stumpf Bíró Balázs, összeomláskutató, szeretettel köszöntelek, aki az éghajlatváltozás hatásait azonosító és az alkalmazkodás folyamatát támogató Cassandra programot fejlesztő Cassi Klímaadaptációs Tanácsadó Zrt. Társalapítója. A mentális felkészülést fontosnak tartó Deep Adaptation, azaz mély alkalmazkodás mozgalom magyarországi képviselője és a szemléletformálást segítő Betyáros Világ podcast alkotója, aki a Pannon Egyetem környezettudományi doktori iskolájában a globális polikrízis jelenségének kibontakozását kutatja. Valamint szeretettel köszöntöm Csongán Szunimot, az eredeti Fény-Zen templom apátját. 1990-ben találkozott a koreai buddhizmussal, 4 éve rá szerzetes lett. A következő 6 évet Sung San zenmester tanítását közvetlenül tapasztalva töltötte Dél-Koreában. Mesterétől 1999-ben kapott felhatalmazást a tanításra. 2000-től tartózkodik ismét Magyarországon, az eredeti Fény-Zen templomot 2004-ben alapította. Nős, gyermekes szerzetes, családjával és a szangával együtt az eredeti Fény-Zen templomban él. Köszönjük szépen, hogy elfogadták a meghívásunkat. A rendezvényünk első részében meghívott vendégeink röviden kifejtik nézőpontjaikat, illetve gondolataikat mai fő témákkal kapcsolatosan. Ezt követően pedig egy kerekasztal beszélgetésre kerül a sor, néhány főbb kérdést kibontva és földolgozva. A rendezvény utolsó részében lehetőség lesz majd a kérdések feltevésére is az önök részéről. Most elsőként felkérném Szalóczy Zsoltot, hogy tartsa meg előadását és hozza meg gondolatait. Köszönöm szépen, üdvözlök mindenkit. Elnézést, hogy ülve maradok, ebben maradtunk a kamera és a felvétel érdekében. Én hoztam néhány diát, hogy valamit demonstráljak. A 10 perc nagyon-nagyon rövid, úgyhogy gyorsan átszaladok rajta, talán 1-2-re majd érdemes lesz visszatérni. Ugye kezdeném azzal, hogy a technikai civilizáció összeomlásáról beszélünk. Mi az az összeomlás egyáltalán? Itt hoztam egy definíciót, nem az enyém, csak röviden, hogyha ezt így végig gondoljuk, akkor emögött mindjárt el tudjuk képzelni magát a folyamatot is. Tehát, hogy az az összeomlás, aminek a végén alapvető szükségletek sem lesznek már biztosíthatók, sem olyan áron, sem ennyi embernek. Ezeket, ha visszabontjuk, akkor mindjárt kaphatunk egy képet a folyamatról. Van egy képünk a civilizációról, ami nagyjából ezt fedi le. Dolgozunk, munkahelyünk van, javakat gyűjtünk, és működtetünk egy gazdaságot. Nagyjából ebben a körben mozog egyébként a közgazdaságtannak a klasszikus része. Egy dologról feledkezik el, ez a
a civilizáció, mi emberek, hogy egyébként a természettel nagyon szoros összefüggésben élünk. Ez az ábra, ezt használom ezen a bizonyos képzésen, a klímaadaptációs szakember képzésen. Itt van néhány hallgató, aki hosszasan lehet erről beszélni. Ennek csak az üzenete az akarna lenni, hogy rendkívül komplex a helyzet, sokkal komplexebb, mint ahogy mi ezt elgondoljuk így mindennapokban. Egyes részeire próbálunk fókuszálni. Ugye vannak határok, amiknek az átlépése vezetett oda, ahol most tartunk. Ez az ábrát, ezt Keith Rowers készítette, úgynevezett Funk modellnek hívják. A külső részén a természeti határok átlépése, ugye ez egy külön tanulmány, hogy hogyan léptük át a klímaváltozással kapcsolatban. Minden, ami piros, ott már rég átléptünk valami nagyon súlyos problémát. A belső körben pedig azok vannak a társadalmi, a belső gondjaink, az egyenlőtlenségek, a betegségek, stb. Azoknak ott minden piros, azt jól látjuk. A Rowers-féle modellnek a közepe, és azért hívják Funk modellnek, hogy elvileg létezhet elméletben egy olyan zöld kör, ez egy vékony fág, amiben ha vissza tudnánk találni, akkor talán tudnánk működni. Most az a nagy kérdés, hogy létezik-e elméletben egy olyan határ, amin belül tényleg lehetne jól működni. Én szerintem, ha létezik is, ilyen már rendkívül vékonyka az a fánkocska, és folyamatosan teszik tönkre nap mint nap. Ugye van az időtényező, tehát volt a komplexitás, és van az időtényező. Ugye ez most csak az ábra, az előbbi ábrának a külső részei, hogy hogyan változtak itt a rendkívül rövid idő alatt, tehát 2019, 15, 20, és látjuk, hogy milyen sebességgel lépjük át, és milyen ütemmel lépjük át ezeket a bizonyos természeti határokat. Ugye nagyon sokat lehetne beszélni minden egyes részéről az ábrának, és nyilván egyes részeit fogjuk érinteni. Az egyik ilyen tényező, hogy ami nagyon közeleg, ez az úgynevezett Blue Ocean, hogy a sarkvidékekről eltűnhet a jég. Ugye folyamatosan olvad, erről lehet olvasni, vékonyodik, tömege megy el, de hogyha egyszer úgy eltűnik, akkor annak végtelen sok, itt 10 nagyon komoly következménye van felsorolva, amikben úgy belegondolni sem igazán szoktunk. Az egyik, és mindjárt az ott van a legelső ponton, a látens hő. Ugye ez fizika, én fizikus vagyok, nagyon kevesen tudják igazából, hogy mi a látens hő. A látens hő az az, hogy a halmazállapot változáshoz önmagában energia kell. Tehát amíg a jég fölolvad, és víz lesz belőle, és eközben ott mindig 0 fok között van, az kell egy adag mennyiségű hő. Ugyanakkor, ha ugyanazt a hőt ugyanazzal a vízzel közöljük, ugyanannyi hő, amit csak arra volt képes, hogy felolvassza a jeget, az 80 fokos vízzé melegíti föl. Tehát ez egy hatalmas, ugye most ez a hő arra fordítódik, hogy olvassza a jeget a sarkokon. De abban a pillanatban, hogyha elfogy a jég, egy iszonyatos gyors melegedést tud elmenni, ugyanattól a hőtől. És közben a hőmennyiség is. Nagyon sok minden van, nyilván ebben a rövid 10 percben erre nem tudok mindenre kitérni. De a legfontosabb, és ez is tényleg fizika, hogy mitől is van globális felmelegedés, mi okozza ezt a klímaváltozást, alapvetően a Földünknek az energiaviszonya az, hogy több energia jön befele a napsütésből, mint amennyi képes eltávozni. Ugye minden meleg test sugároz, ez az ábrának ez a piros része, tehát ez nem nagyon változott ebben az utóbbi 20-23 évben, ami rendkívül gyorsan megy föl, az az elnyelt napsugárzás. Ugye, és ez megy vissza az üvegházgázokra és a fosszilis energiahordozók hatására. Kitaláltuk, van ez a program, hogy akkor megújuló energiák. Menjünk, napelem, szélerőmű, stb. Nagyon sok probléma van ezzel a megújuló technológiákkal. Nincs más utunk, tehát szeretném hangsúlyozni, nincs más utunk, csak rendkívül fontos következményei vannak. Az egyik például, hogy jóval több ugyanannyi energiához nagyságrendekkel több anyagra van szükség. Tehát amennyi anyagot ma megmozgatunk a világba, mert mondjuk fel kell dolgozni a fosszilis energiaforrásokat, nagyságrendekkel több anyagra van szükség. Ugye a másik, szintén nagyon fontos az ábra jobb oldalán, hogy a megújuló energiaforrásokat, napelemeket, szélerőműveket, de atomerőmű, mindegyikről beszélhetnénk,
azelőtt rengeteg energiát kell a megépítésükre, a létrehozásukra áldozni, mielőtt elkezdenének termelni. Hát ez természetes. Ugye atomerőmű akár 10-15-20 éven át épülhet, néha tovább is. Lehet, hogy egy napelemes rendszert meg lehet építeni 1 év alatt, másfél év alatt, 2 év alatt a gyártástól indulva, de az, hogy azok az anyagok létreálljanak, az a nagy mennyiségű anyag feldolgozásra kerüljön, azt energiát kell befektetni, és még nem termelt semmit. Honnan tud lenni ez az energiaforrás? Csak is a fosszílisekből, hiszen csak azért azok segítségével tudjuk megépíteni az újakat. Ha már megépítettük, akkor termelni fog. Mennyi energiát termel vissza? Befektettünk nagyon sokat, mikor hozza vissza? Ugye, akik napelemes rendszerekben gondolkoznak, akkor ezt a számolást így folyamatosan végzik. Ha globálisan gondolkozunk, ennek nagyon nagy jelentősége lesz, mindjárt erre visszatérek, mert ez egy fontos gondolat, amit szeretnék itt szenni. Eleve rosszabb ez a bizonyos ROI mutató. Ugye a korai időszakban a fosszíliseknél nagyon magas volt, akár 1/100, 1/50, tehát egy egységet befektettünk, és visszajött 50-100-szor annyi energia. Most ez a szám ez folyamatosan romlik, pont a napelemeknél, szélerőműveknél rendkívül alacsony. Tehát ugye ez egy probléma, hogy nagyon sokat kell belefektetni, előre kell belefektetni, és viszonylag kevesebbet. Persze többet termel vissza, akár 4-5-ször is, de kevesebbet, és ugye van egy nagyon fontos szám, az ezen az ábrán is itt mutatja, meg itt ez a bizonyos 7-es szám, ez a vékony vonal, hogyha 7-nél kevesebbet termel vissza egy energia termelési folyamat, akkor gyakorlatilag a többlet már nem elég, hogy fenntartsuk azt a komplexitást, ami ezt a társadalmat jellemzi. Ugye? És itt akkor visszajutunk a komplexitáshoz. Most ez egy nem annyira bonyolult tábla, ami azt mutatja, hogy ha ezt amiről beszéltem, mind összehozzuk, és összevetjük a gazdasági fejlődéssel. A gazdasági növekedéshez energia kell, ez talán mindenkinek egyértelmű, az üzemeket működtetni kell, nekünk közlekedni kell, stb. Itt vannak, és ha hallottak IPCC és karbonbüdzséről, hogy mennyi fosszilis energiát használhatunk még egyáltalán, akkor különböző forgatókönyvben nevezik meg, hogy a 1,5 fokhoz, az 1,7 fokhoz, a 2 fokhoz még mekkora karbonbüdzsét használhatunk fel. De mindenből, amit korábban elmondtam, az jön ki, hogy ezen belül csak akkor lehet maradni, ugye a 1,5 már reménytelen teljesen, az 1,7 fok. Alig-alig 2 fokon belül talán lehet maradni, ha lemondunk a gazdasági növekedésről. És itt kezdődnek a problémák, ugye mindenkinek, mert annak masszív következményei vannak. És akkor még egy ezen az ábrán, talán nem világos, ami itt az energiaszint, ez az egyfőre jutó úgynevezett többletenergia. Tehát építünk energiatermelő rendszereket, rengeteget, gázerőműveket, napelemeket, szélerőműveket, megépítjük. Rengeteg energiát arra fektetünk be, hogy megépítsük ezeket. És mi marad az összenergiatermelésben a folyamat közben? Egy valamekkora nagyságrendű energia, ezek a görbék ezt mutatják, tehát ha meg akarunk valósítani különböző irányokat, akkor elkezd csökkenni, de jelentősen az egyfőre jutó többletenergia mennyisége. Ez mit fog eredményezni? Az életszínvonalnak a jelentős csökkenését. Tehát ez most erről a bizonyos világátlag 60-70 gigajoule per főről le kell menni ilyen 20 környék gigajoule per főre. Na most itt van egy ábra, csak hogy ezek számok, és nyilván nincsenek önök benne. Ez azt jelenti, hogy le kell menni erre a szintre, ami gyakorlatilag a világ országainak a fejlettségi szintjén az alsó szint. Tehát világátlagba kéne lemenni, és volt egy barátom, egy hónapot töltötte Nepálban, tehát körülbelül ez a 20 gigajoule per fő az egy nepáli átlag életszínvonal, és erre kéne lemenni. Kérdés, hogy hagyunk volt. Tehát ez az előbbi ábra, ez azt akarta üzenni, hogy vagy gazdasági növekedés, de akkor elszáll a karbonkibocsátás. Vagy lemondunk a gazdasági növekedésről, és egy erőltetett menetű zöld átállást valósítunk meg, de akkor nem fog maradni többletenergia. Tehát akkor az életszínvonal kárára fog ez menni, ami egy áldozat, amit meg kellene hozni, de ahhoz, hogy megértsük, hogy miért kell áldozatot hozni, hogy miért kéne lemondani dolgokról napi szinten embereknek, mindannyiunknak, mi a cél, mi az ok és mi a cél, ahhoz nagyon kéne érteni ezeket a mögöttes okokat. Nagyjából úgy szoktam befejezni egy ilyen típusú rövid prezentációt, hogy az a nagy kérdés, hogy hajlandóak vagyunk-e meghajolni
elfogadni a problémákat, lemondani dolgokról, vagy nem, megyünk sziklaszilárdan előre, csak annak egy katasztrófa, egy törés lesz a vége. Ez angolul, ez ugye úgy szól ez a mondás, hogy bend or break. És talán ez az a végszó, amit átadnék. És akkor ez a végszó, a végszavad illeszkedik valóban Stumpfbíró Balázs következő előadónk szavához, aki ugye nemrégében fordította le John Bandel Breaking Together című könyvét, úgyhogy erről is szerintem fog beszélni a következőkben. Halljuk, hogy látja ő az összeomlás kérdését. Annyit biztosan mondhatok, hogy közelebbről egy kicsit, mint a legtöbb ember általában. A kérdés, amit Zsolt feltett a végén, arról elmondhatjuk, hogy költői, tehát amikor arról van szó, hogy hajlunk, vagy meghajlunk, vagy eltörünk, akkor ez valójában nem kérdés. Vagy úgy is mondhatnánk, hogy a kérdés eldőlt. Bízom benne, hogy ennek a kis beszélgetésnek a végén majd önök is látják valamennyire azt, amire ez az egész együttlét is egy jó példa, hogy ugye minden fontosabb annál, ami mindennél fontosabb. Mert hát az, hogy önök itt vannak, vagy ugye Zsolt mondta egy tavalyi konferencián a gumikötél hasonlatot, hogy ilyenkor megnyújtjuk ezt a gumikötelet, úgy rádöbbennek arra, amit látnak, de aztán a mindennapok elviszik az ember fókuszát, és ez teljesen természetes. Mert ahogy a valóság kibontja magát előttünk, úgy egyre inkább lesz egyértelmű az, hogy milyen közel is lehetünk ahhoz a ponthoz, ahonnan a jelenlegi életmódunk tűnik majd borzasztó távolinak. Az a mi véleményünk az, hogy meglehetősen közel, és egyre közelebb. Az elmúlt évtizedek elégedettségét, meg optimizmusát egyre inkább felváltja annak megértése, hogy a dolgok bizony változnak, és változni is fognak. És erre érdemes felkészülnünk. Nem megfélemlíteni kell, és ezt mi rendszeresen meg is kapjuk, hogy ezt tesszük. De mégis úgy gondolom, hogy nem megfélemlíteni kell, és bízom benne, hogy nem is így fordítják majd le ezt a mai alkalmat magukban, hanem elgondolkodtatni az embereket egy picit ezekről a dolgokról. Azért, mert szükséges, úgy is mondhatnám életbevágó, hogy a lehetőségeikhez, az adottságaikhoz, az idejükhöz mérten megértsenek minél többet az őket körülvevő folyamatokból és összefüggésekből. Azért, hogy őszintén hozhassanak meg döntéseket az életükkel és a jövőjükkel kapcsolatban. Mert ahogy mennél inkább szembesülünk azokkal a folyamatokkal, amik az életünkre ilyen drasztikus hatással lesznek, annál inkább érezzük majd a késztetést, hogy forduljunk el tőlük, és hogy úgymond mindennapi, vagy én nem szeretem még a kifejezésére, hogy normális dolgokkal foglalkozzunk helyettük. Csak hát ez a Pandóra szelencéje, ez egy olyan dolog, hogy ha egyszer valaki belekukkant, jól gondolják meg, akkor egyre nehezebb letagadni azt, amit tapasztalunk, mert mindenhol ennek igazolását fogjuk látni, helyben, meg szerte a világon egyaránt. Az elmúlt évtizedeket biztosan, de az elmúlt akár 1-200 évet is, legalábbis itt a fejlett világban, ezt tegyük hozzá, az jellemezte, hogy minden ember számára a több, a jobb, a szebb, az egy nem csak ideális célkitűzés volt, hanem egy elvárt folyamat. Tehát magyarán arról beszélünk, hogy nekünk még fiam, de neked már milyen jó lesz. Tehát az a folyamat, amiben a jövőt egy folyamatos fejlődésnek, és hát ugye itt ez összemosodott ez a két fogalom, a fejlődést pedig növekedésként éltük meg. És hát a helyzet az, hogy nem vagyunk egyedül ezzel a meglátással, de ez a korszak véget ért lényegében. Ahogy Zsolt mondta egyszer nekem ismeretségünk hajnalán, hogy mi jelenlegi felnőttek valamikor az elmúlt 20 évben, vagy az ezredforduló környékén valahogy valaminek a csúcsát éltük meg. És ezt valószínűleg utólag fogjuk tudni megítélni, de én azt hiszem egyre inkább, hogy ez valóban így lehetett. Persze, amikor az emberek azt látják, hogy milyen rossz
az, ami most van. Szerintem mindenki tud bőven példákat az elmúlt 3 évből, 4 évből sorolni. Milyen rossz az, ami most van, akkor azt mindig ahhoz mérten állapítják meg magukban, ami eddig volt. És nem ahhoz képest, ami adott esetben rájuk vár. De hát ezt hogyan is tehetnék meg, ugyanis kedvenc mondásunk, hogy a jövővel kapcsolatban jósolni igen nehéz, különösen ugye, ha az a jövőre vonatkozik, már pedig itt mi nagyon tartózkodunk attól, hogy bármi ilyesmit csináljunk. Itt egyszerűen tendenciák vannak, olyan folyamatok, amik mutatnak valahová. És mindössze arról szól a missziónk, hogy ráirányítsuk a figyelmet arra, hogy a tét és a kockázat súlyossága miatt luxus, vagy már majd, hogy nem bűn, nem foglalkozni azzal a kérdéssel, hogy mi van akkor, ha minden ugyanígy folytatódik tovább. Mert lehet, hogy a csodavárás egy fantasztikus dolog, de azért, ha visszanézünk, akár csak az elmúlt évtizedekre, hogyan alakultak a folyamatok, és az összes fényes tekintetű felszólalás, meg csodálatos terv mellett és ellenére a változások mennyire nem következtek be, a pozitív irányú változások, akkor talán vélelmezhetjük, hogy van arra esély, hogy ez a továbbiakban is így fog folytatódni, amíg folytatódhat. Na már most, ha ez igaz, akkor viszont szembe kell néznünk azzal, hogy ebből mi következik. Ugyanis eddig a változások üteme az olyan sebességű volt, amit egy-egy ember nehezen észlelt. Ez az úgynevezett változó alapszindróma jelenség, amit egy Pauli nevű tudós vizsgált meg. Ez arról szól, hogy ha egy adott területen egy halfajta kihalásig halásznak nagyjából 100 év alatt, akkor ez egyetlen generációnak sem tűnik fel olyan mértékben, hogy ez zavaró lenne, vagy arra ösztönözzi, hogy változtasson ezen. Hiszen maximum azt érzékeli, hogy amikor elkezdte, meg amikor visszavonult, akkor a kettő között igencsak megritkult a halak száma. Ó, még az én fiatal koromban még így volt, meg úgy volt. Hát nyilván ilyet mindenki hallott. De a következő generációk, aki akkor kezdi el, azok számára az a mennyiségű hal a normális és a természetes. Tehát mondjuk 100 év esetén beszélhetünk 3-4 generációról, és mindenki csak a maga léptékében érzékeli a változást, de a maga teljességében nem. Ezt hívják egyébként generációs amnéziának, hogy mindenki a maga körülményeit tekinti normálisnak. Ez egyébként annak a következménye, hogy az ember egy rendkívüli alkalmazkodó képességgel rendelkező lény. Na most hát nem túl jó hír, de talán valamilyen szempontból változásra ösztönzőbb, hogy ez az ütem, a változásoknak ez az üteme az előttünk álló években, illetve már most is, ez a folyamat történik velünk, ez drasztikusan megváltozik. Tehát olyan léptékben felgyorsul, hogy mi, akik itt ülünk és mondjuk megérjük a statisztikai átlag életkorunkat, még csodálatos dolgokat fogunk látni. Beszélhetünk itt természeti rendszerekről, éghajlati rendszerekről, energiarendszerekről, vagy az élelmiszerellátásról, vagy hát a legsérülékenyebbről a pénzügyi és gazdasági rendszerekről. Ezek mindegyikében olyan léptékű változást fogunk megtapasztalni az elkövetkezendő évek folyamán, és azért nem mondok évtizedeket, mert az már azt az illúziót kell tenni, hogy itt még valami baromi sok évtized áll előttünk, amit a mindennapi életünkben is fogunk érzékelni. Ez a témával foglalkozunk, hogy néha közöttünk is egy polémia kérdése, hogy nagyon gyors lesz, vagy fokozatos lesz, de hát ez megint egy relatív kérdés, hogy mi gyors, meg mi fokozatos, meg milyen skálán nézzük, mert ha mondjuk 100 év átlagán nézzük, akkor ahhoz képest lehet, hogy valami gyors, hogyha 10 év ugyanaz a mérce, akkor meg lehet, hogy még gyorsabb a változás, vagy ha úgy nézzük, akkor fokozatos. De az biztos, hogy ezt mind érzékelni fogjuk, mert az éghajlati, természeti és egyéb rendszereknek, a környezeti károknak a megjelenése, mert itt alapjában véve erről van szó, tehát a globális ipari civilizáció, amit mi hoztunk létre, annak a működése az szükségszerűen olyan, amilyen.
felhasználja, túlhasználja, kizsigereli az előforrásokat, és az ilyen csodálatos dolgok előállítása közben hulladékot termel. És a hulladéknak a szennyezés mellett az egyik következménye az üvegházgázok nagy mennyisége, a légkörben egyre nagyobb, aminek az egyik következménye az éghajlatváltozás. Tehát úgy nagyjából el tudjuk helyezni, hogy ennek mi a jelentősége. De ugyanakkor azzal együtt is, hogy az ember a hunyó, tehát itt az okot azt ugye a tükörben kell keresni, ezt gyakran elmondom, bár tudom, hogy ez nem egy kellemes dolog. Ezzel együtt is a lehetőségek előttünk állnak, tehát nem mindegy ugyanakkor, hogy azt milyen célból tesszük. Itt gyakran felmerül az a kérdés egy ilyen előadás végén, hogy akkor már ne gyűjtsük szelektíven a hulladékot. Mindig ugyanazt kell mondanom, de miért ne gyűjtenénk szelektíven? A kérdés sokkal inkább az, hogy azt milyen megfontolásból tesszük. Mert ha meg akarjuk menteni a világot, akkor az valószínűleg csalódáshoz vezet, és kiábránduláshoz, meg depresszióhoz. De azért tegyünk ezt is, vagy bármi mást is, mert ezt érezzük helyesnek. Ugyanis kulcsfontosságú, és majd nyilván kitérünk rá, erről szól a Cassandra program is, meg a mély alkalmazkodás, hogy minél többen értsék meg minél jobban azt a helyzetet, amiben vagyunk, és ami kibontakozik körülöttünk, és az irányt, amerre tartunk, mert csak így leszünk képesek a megfelelő mértékben csökkenteni a károkat. Ugyanis itt paradigmaváltás szükséges, ami különösen az üzleti világban, meg a döntéshozók között, de a mindennapi emberek számára is nagyon nehéz lesz, hogy itt nem arról beszélünk már, hogy így fogunk növekedni, vagy így, hanem hogy fel sem tudják az emberek fogni, hogy milyen hihetetlenül sok dolgot kellene, meg kellett volna megtennünk ahhoz, hogy ne így menjünk majd lefele, hanem így. Tehát a missziunk központi eleme, és bárki, aki ezzel foglalkozik, akármilyen kicsit is, mert olyan időszak előtt állunk, ahol óriási különbség lesz az, hogy valaki egy icikét foglalkozott ezzel a témával, vagy semmit. Ha maga szintjén megteszi, amit tud, akkor minél többen tesszük ezt meg, annál inkább előállítunk egy olyan helyzetet, amiben a társadalmat, amiben élünk, valamivel kisebb és enyhébb megrázkódtatások érik. Márpedig ez kulcsfontosságú lesz. És ezért folyamat, amiről beszélünk, a megismerés, ebből most kapnak egy kis ízelítőt, a megértés, hogyan áll ez össze, és a megbékélés bizonyos dolgokkal, amiken adott esetben nem tudunk javítani, csak rontani, de ha ezt tisztában vagyunk, akkor adott esetben már kevésbé rontunk, tehát relatíve javítottunk is. Mert ahogy a valóság kibontakozik majd előttünk, ahogy az elején is említettem, úgy egyre többen fognak kétségbeesvi a kérdéseikkel fordulni felénk. És hogy akkor hányan leszünk, akik számíthatunk egymásra, az kulcsfontosságú lesz. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen, és akkor átadnám a szót Csongán Szunimnak, hogy egy kicsit a buddhizmus szemszögéből és az ő szemszögéből lássuk a témát. Köszönöm előadó társaimnak az eddigi megszólalásait. Egy picit személyesítem a témát, miért? Mert minden a személyen fog múlni, tehát az emberen fog múlni. És hadd kezdjem óvodás korom teleivel. Ez a 70-es évek eleje. Tehát milyen teleink voltak akkor? Én még emlékszem a hókotrókra, amik az Andrássy úton így szedték össze, és a nagy zilekre itt pakolták a havat. 3 hónapos telünk volt. Most alig látunk havat. Amikor hazajöttem Koreából, a templom alapítása egy olyan célt szolgált, amely a mai napig ugyanaz, hogy világosabb tudattal jöjjön ki az, aki oda bement 1 napra, 1 hétre, 1 évre. Most ez a világosabb tudat azt jelenti, hogy jobban látom a probléma tényét, okát, megszüntetését és a megszüntetés útját. Ezt hívják a 4 nemes igazságnak. A Buddha eredetileg ezt úgy tanította, hogy a szenvedés ténye, oka, megszüntetése és a megszüntetés útja. Ez az, amit az emberiség jelenleg nem ismer föl tömegesen, vagy nem óhajt fölismerni tömegesen, és ennek az eredete, vagy gyökéroka az, amit szanszkritul avidjának, vagy nem látásnak hívunk,
A mostani változata angolul a willful ignorance, a szándékos tudatlanság, amikor nem is akarom tudni, ez az a strucce, ami a lyukat még viszi is magával. Köszönöm az emlékeztetőt. 2000-es évek, olyan 2007-8 környékén kezembe került egy tanulmány, ezt Hetesi Zsolt írta, az a cím, hogy a felélt jövő. Ez olyan 10-12 oldal, és nem vagyok ez a hideglelős típus, aki itt hirtelen pánikol. Tehát ezt ugye a tréning kiveszi az emberből, ha az ember mer magába nézni, és meri a világot látni, előbb-utóbb nem pánikol, hanem látja, hogy ez a teendő, mert ez az irány, ebben hiszünk, csinálni kell. És akkor még jobban megerősödött az, hogy igen, helyes a templom alapítása, és helyes a közösségnek az a fajta természetes növekedése, amely a Zsolt által említett kulcsfogalmakat már évszázadok óta, sőt évezredek óta érinti. Kezdeném azzal, hogy meghajlás. Tehát az a fajta meghajlás, ami az ok és okozat törvénye előtt, vagy egy világosabb tudat előtti meghajlás. Miért van erre szükség? Azért, hölgyeim és uraim, mert hogyha én egy idegen faj lennék, egy ilyen kis marslakó, képzeljük el, nem nehéz, és a földi homo sapiens rá akartam volna bírni egy titkos eszközzel, hogy pusztítsa el a bolygóját, nem csinálhattam volna jobban, mint a szénhidrogén felhasználáshoz való ragaszkodás. Képzeljük el, hogy a földi mennyország, egy monoteista nyugati kultúra, ezt az egészet a nyugat kezdte, utána exportáltuk mindenhova. Ígértünk mi minden jót itt a különböző könyvek Logos nevében, hogy itt jó lesz, sőt még jobb lesz, itt földi mennyország lesz, itt aztán tényleg az is lesz, ami még eddig nem is volt. És akkor elkezdtük az okozatiság nem látásával kiaknázni, kiúzsorázni, elpusztítani ezt az egészet, amit földnek hívunk. Szungszán zenmester 1992-ben a fülem hallatára és még kb. 200 ember hallatára röviden a következő tanítást adta, úgy, hogy ő nem profétált, és nem volt ez a guru biznisz, hanem adta a tanítást, akinek volt füle rá, meghallotta, akinek volt hajlandósága rá, követte. Ez a tanítás a következőképp hangzott. Tehát ismétlem, 1992, Providence Zen Center, Rhode Island, America. Oké? Okay? Következő hangzott el. Amíg a kommunizmus, mint világrend létezett, addig a világ egy olyan almához hasonlított, amelynek van két fele. Az egyik ilyen zöld, ilyen kis éretlen, fejletlen, másik pedig piros. Amikor a kommunizmus, mint világrend összeomlott, akkor az alma teljesen bepirult, és már csak egyetlen szaga lett, a pénz. Ekkor viszont az alma érési folyamata annyira felgyorsul, hogy megjelennek a héjon ezek a barna foltok, amelyek a nem szűnő válsággócok, legyen az politikai, gazdasági, társadalmi, környezeti. Ezek a válsággócok egyre jobban terjednek, mert az ember pszichikai állapota, azaz tudatszintje nem alkalmas arra, hogy ezeket a problémákat, szenvedéseket megszüntesse, sőt, inkább fokozzuk. És amikor ezek a válsággócok nagyon-nagyon erősen csatlakoznak, akkor a hús már annyira rohadt, hogy az alma nem maradhat fönt a fán, és akkor leesik. És ez a leesés azzal jár, hogy az okozatiság talaján az alma szétcsattan, de akkor a magvak érettek. És mi mindannyian ezen az almán vagyunk, mert mindannyian erre a földre születtünk, viszont annyi választásunk lehet, hogy az átlag tudatlan nagy hústömeghez csatlakozunk, vagy a válsággócoknak az elképesztően gyorsan múló rétegéhez, vagy pedig egy olyan mag állapothoz, amiből egy következő almafa kisarjad, amely már nagyon más lesz, mint az előző. Tehát itt lehet klímaszkeptikusnak lenni, de nem érdemes, mert az okozatiság nem ezt mutatja. Lehet klímadepresszióba esni, ezt sem javaslom, mert akkor cselekvőképtelenné válunk. És a klímaforradalmár, ami hát az Extinction Rebellion-től kezdve a különböző aktivizmusig terjed, ezek nagyon limitált eredményeket hoznak. Miért? Mert itt nem változik semmi. Tehát amennyire paradoxnak tűnik, a külső problémák tapasztalásának közepette a figyelmünket befelé kéne fordítani, és megkérdezni, hogy mindez honnan jön, és felfedezni a saját magunk részét benne.
Na most az előbb említett nemlátás következménye az az egoitás, ami a személyiségnek a helytelenül vagy nem megismert része. Az a karma, amit abszolútnak, változtathatatlannak gondolunk. És hogyha az ebből fakadó kapzsiságot és haragot le akarjuk küzdeni, akkor a saját önképünket kell feláldoznunk valahol, és ekkor a kulcsfogalmaink közül a lemondás az könnyebbé válik, mert egy olyan bizalomteli környezetet tudunk létrehozni, ahol látom, hogy mindenki lemond valamiről, nem csak én, mindenki. Tehát arányosan csökkentjük a gigazsult, mert hogyha nekem nincs, de neked van, az az én ugye, világképemet sérti. Tehát bizalomteli, spirituális. Miért? Mert a meghaladó bölcsesség valamilyen formája nélkül, vagy a nem kettősség advaita út valamilyen formája nélkül az énség, mint illúzió, vagy mint teremtett entitás nem ismerhető fel. Ezt tudom, hogy legalább annyira absztrakt, mint hogyha ilyen ábrákat kéne elemeznünk, de valahogy el kell mélyítenünk a bölcsességünket, a megismerésünket ahhoz, hogy ezzel a problémával érdemben tudjunk foglalkozni. Tehát a jelenségek szintjén, hölgyeim és uraim, ez nem állítható meg belátható időn belül, mielőtt ezek a folyamatok elszabadulnának. Tehát én azt látom, hogy az énséget meghaladó, az egóképet föláldozó, a kölcsönös bizalommal működő közösségek, ezek fogják a legjobban kezelni ezt a válságot. Miért? Mert emberek tudunk maradni eközben. Tehát vagy az van, hogy minőségileg megemeljük a tudatszintünket, vagy mennyiségileg fogunk nagyon gyorsan csökkenni, mint homo sapiens, durván, keményen, embertelen módon. Meg kell nézni eddigi kollabált vagy összeomlott társadalmakat, és esetleg Balázs majd részletesebben tud erről bárkinek mondani kérdésére választ. Én eddig egy párat olvastam, az egyik, a Húsvét-szigetek, nagyon-nagyon világos, hogy ott 150-200 év alatt mi történt, de kösen az utolsó 30, az nagyon durva. Egy sziget csoportról van szó, ahol fél évszázad alatt eljutottak a normálisan működő mezőgazdasági halászó társadalomtól az emberevésig. Pusztán azért, mert kivágták az összes fát, és a patkányok megették az összes magvat, amiből újra lehetett volna ültetni, és még voltak egyéb problémák is. A másik kettő, ami nagyon-nagyon szemet szúrt, az a kambodzsai Angkor Wat és a maja civilizációnak a bukása, amikor azért, mert elfogyott a víz, és nem vették észre. Tehát úgy használták a vizet, hogy azt csak szerbusz, és vége volt. Az a mini éghajlatváltozás, az nekik olyan 100-150 év. És nem vették észre, nem találtak új vízforrást, végük lett. Tehát ezek már meglévő példák, vannak pozitív példák is, Dél-Kelet-Ázsiában egy fenntartható fejlődéssel bíró 3000 éves mezőgazdasági társadalom. 6 hetet tavasszal mindenki ülésezik, hogy a vizet hogy osztják el. Erről szól. Kökemény. Ez a Neil Diamondnak vagy Jared Diamondnak a Collapse című könyve. Tehát nem akarom hosszúra fogni, de a tudatminőségünkön fog minden múlni. Félre tudjuk-e tenni azt az énségünket, amiből ez a tengernyi téves nézet, kapzsiság és harag származik. És ha igen, akkor emberi módon tudunk jelen lenni, vagy távozni, mert segíteni tudjuk egymást, hiszen önzetlenség nélkül és bizalomteli kapcsolat nélkül érdemben, szeretettel ilyen nem tudunk kapcsolódni egymáshoz. Most a meditációnak az egyik mellékhatása ez. Tehát nem azt keressük, hogy ezt hogyan lehet túlélni, mindenkinek annyi ideje van itt, amennyi van, hanem hogy ameddig együtt élünk, hogy éljünk együtt emberhez méltó módon. Köszönöm a figyelmet. Akkor én azzal kezdeném, azzal a kérdéssel itt a kerekasztal beszélgetést, hogy ugye hallottuk itt a kész tényeket és az elszomorító tényeket. Hogyan volt képes az ember, homo sapiens sapiens, aki ennyire okos, hiszen mi annyira okosnak hisszük magunkat és intelligensnek, hogy egy ilyen folyamatot elindíthatott egyáltalán, és azt nem tudja megállítani? Sokkal korábbra kell visszamennünk, mint az ipari forradalom. Az ipari forradalom az egy tuningolás. A sebességen jó sokat tekertünk fel, de az alapvető folyamatok azok jóval korábban elindultak, gyakorlatilag akkor, amikor ez a
hogy mondjam, absztrakcióra képes emberi agy felfedezte, hogy bizonyos dolgokat fel tud használni a saját érdekében. Ugye amikor azt a bizonyos ROI mutatót, hogy mennyi energiabefektetéssel, mennyi energiához tud jutni, azt meg tudta növelni. Mert minden az energia, én fizikusként mindig az energiához megyek vissza, mert hogy egyébként ez egy viszonylag jól diskutálható történet, és ugye ott arról szól a dolog, hogy ugye egynél több energiához kell jutnunk, ha egyet befektettünk, akkor legalább egynél többhöz kell jutnunk, ahhoz, hogy ez a folyamat fenntartható legyen. Réges-régen az ősember, a halászó, vadászó, az ugye a saját energiát arra használta, hogy élelemhez jusson, és lényegében elment vele a napja. Abban a pillanatban, amikor rájött arra, hogy a Földet megművelheti, hogyha elvett magot, akkor ott jóval több energia hordozóhoz tud jutni, azt el tudja tárolni, és akkor olyan többletenergiához jut, amiből jut többeknek, mint akik magával a termeléssel foglalkoznak. Elindult ugye a társadalmi fejlődés, akkor kialakultak szakmák, nem kellett mindenkinek azzal foglalkoznia, hogy energiát, azaz akkor élelmet termeljen. Na, tehát igazából akkor indult el ez a történet, amikor az ember ebből az állati létből, ami nem negatív, vagy nem minősítőjelző, hanem a ténykérdés, minden élőlény azzal küzd nap, mint nap, hogy a saját metabolizmusához, a saját létezéséhez szükséges energiát meg tudja szerezni. Ez ma nekünk nem kérdés. Mert ott van az ipari mezőgazdaság, ott van az a hihetetlen koncentrált energiaforrás, ami a fosszilis energiahordozókban van. Jóval több energiát tudunk előállítani. És egyébként itt van egy fontos gondolat, csak nem akarok túl sokáig beszélni. Egyébként egyre nagyobb áldozatok árán, ez egy zárójel, hogy az ember azt az energiát, amit most magához vesz, azért, hogy legyen, az körülbelül 7-10-szer több energiával tudja előállítani. 10-szer több energiával. És ha ez nem lesz, az azt jelenti, hogy ott nagyon hogy mondjam, komoly következményei vannak ennek is, és sok minden másnak. Szóval csak a kérdésre a válasz, hogy ez jóval korábban indult, igazából most felgyorsultak a folyamatok, és most ehhez a bizonyos csúcshoz, amit a Balázs említett, hát talán én is azt gondolom, hogy inkább túl vagyunk rajta, mint hogy közelednénk. Köszönöm. A következő kérdésem akkor, ha folytatjuk a sort, így Balázshoz intéződne. A Mi alkalmazkodás Deep Adaptation programról miket tudsz elmondani? Konkrétan hogyan kell ezt elképzelni, hogyan definiálnád ezt, mit jelent ez, illetve a Cassandra programmal kapcsolatban is mondj kérlek egy pár gondolatot, hogyan lehet ez akár csatlakozni, és kik számára találtátok ezt ki igazából? Nagyon szívesen, bár úgy gondolom, hogy az, amiben egy Zsolt egy picit belekóstolt, egyébként a Cassandra program 4 pillére közül az első, a szemléletformálás, az abból nem, hogy ennyi nem elég, abból szinte semmennyi nem elég, mert olyan hatalmas a problémahalmaz, amivel szembe kell néznünk, hogy bőven van mit megérteni belőle. De akkor nem ezt színezem tovább, amiben Zsolt belekezdett, hanem ennek kapcsán elmondom például, hogy a tavalyi év folyamán az amerikai Post-Carbon Institute-tal sikerült kötnünk egy szerződést, és megszereztük egy, hát szerintem tudatformáló dokumentumnak a fordítási és magyar kiadási jogát, amivel jelentem el is készültünk, és magyar nyelven díjmentesen mindenki számára elérhető. Egy dolgot kérünk a nem kevés befektetett energiáért cserébe, hogy olvassák végig és osszák meg azokkal, akiknek az élete fontos az önök számára. Ennek a címe Üdvözöljük a nagy felbomlás korában. Mi meglehetősen sok mindent olvastunk az elmúlt években ebben a témában. Én személyesen úgy gondolom, hogy ennél lényegre törőbb, tömörebb, átütőbb dokumentummal én még nem találkoztam. Ez
pontosan sorra veszi azt, hogy hogyan jutottunk ide, hol is vagyunk most, és hova vezethetnek ezek a folyamatok, míg végül arra koncentrál, hogy akkor ezzel kapcsolatban mit is tehetünk. Mert ugye mindenkinek ez az alapvető kérdése. A mély alkalmazkodás pusztán egy lehetséges út. Én őszintén hiszem, hogy mindenki dönthet a saját életével kapcsolatban szabadon. És ez a döntése ez nem jó vagy rossz, hanem az övé. Viszont csak abban az esetben lehet hiteles, ha tényleg vette a fáradtságot, és ő maga szembenézett a valósággal, ami szépen formálódik körülötte. Mert a valóságot baromira nem érdekli, hogy mi hogy hívjuk, vagy egyetértünk-e benne, vagy nem, az ott történik. És hogyha ezt megtette, őszintén szembenézett ezekkel a folyamatokkal, akkor annak alapján dönt így vagy úgy. És akkor az úgy rendben van. Tehát ha valaki ugyanígy szeretné az életét élni, ameddig teheti, ahogy ezt eddig csinálta, számomra az is hiteles, abban az esetben, hogyha nem illúziókra alapozva hozza meg ezt a döntését. A mély alkalmazkodás abban különbözik az alkalmazkodás az éghajlatváltozás hatásaihoz mondjuk ismertebb megközelítéstől, hogy kevésbé külső dolgokra koncentrál. Tehát nem az a fontos, hogy ne mossa el a házat az eső, vagy ne fújja el a tetőt a szél, meg hogy legyen rajta napelem, hanem abból indul ki, hogy ez a probléma cunami, ami hát a Gelencsér Andrást idézem, tehát amikor a valóság ránk rúgja az ajtót, és azért maradjunk abban, hogy már erősen kopogtat és kaparászik. Amikor ránk rúgja az ajtót, akkor hogy fogunk ott állni? És az a probléma halmaz, ami ebből bontakozik ki, az összeomlás folyamatának egyik eleme, a társadalmi összeomlás, azt pánikba esett emberek keltik. Pánikba az emberek pedig azért esnek, mert nem foglalkoznak ezzel a kérdéssel. És amikor úgy rájuk dűl a valóság, akkor meg nem fogják tudni, hogy most mi a fene is ez az egész. Hogy kerültek ide? Merre vannak arccal? Mi ez most? Meddig tart? És most egyáltalán mit csinálnak? És egy érzelmileg felhevült állapotban hoznak meg fontos döntéseket, nem csak az ő életükkel, hanem a közvetlen környezetük életével kapcsolatban, jellemzően rosszul, mivel egy felhevült állapotban vannak, és a saját meglátásuk, meg a megítélésük nem kellően higgadt. Na, ez a rengeteg pánikba esett ember fogja a káoszt teremteni, és minél nagyobb lesz a káosz, annál nehezebb lesz konszolidálni a rendszert, ami most független attól, hogy jó vagy rossz, de amelyben élünk, és aminek a szétesését lassítani kell. A mély alkalmazkodás megközelítése ebben az, hogy ismerjük meg ezeket a folyamatokat, értsük meg, hogyan működik, béküljünk meg velük. Ha megbékültünk, akkor engedjük el azokat a dolgokat, amikre valójában nincsen szükségünk. Mert az első és egyik legfontosabb választás e tekintetben, vagy képesség, az, hogy el tudjuk különíteni a szükséget az igénytől. Hogy lássuk azt, hogy mi az, amire valóban szükségünk van emberként, és mennél lejjebb fúrunk, annál inkább látni fogjuk, hogy baromi kevés. És mi az, ami igény? Mert állatokként olyan lények vagyunk, pszichésen, ez egy kőkorszaki agy itt a fejben, hogy nagyon nem mindegy a hatásait tekintve, és azoknak a következményeit, hogy valamiről elmondhatjuk, hogy saját magunk mondtunk le, saját döntésünkből, vagy egy reggel úgy ébredünk, hogy nincs és már nem is lesz. Na, abból lesz a pánik. Tehát az elengedés folyamata a megbékélés után nem csak egy pszichésen kevésbé instabil állapotot eredményez, de javítja és könnyíti is a felkészülés és az alkalmazkodás folyamatát, hiszen megválunk azoktól a dolgoktól, mindegy, hogy ez fizikai, vagy szellemi, vagy lelki, amik hátráltatják ezt a folyamatot. A következő pont az a megtartás, de ezt csak akkor tudjuk hitelesen képviselni, hogyha az előzőn már túl vagyunk, vagy legalábbis csináljuk. Ha tudjuk, mit akarunk elengedni, akkor tudjuk, mi az, amit viszont meg akarunk tartani. Mert egyrészt az identitásunk része,
Másrészt pedig szükségünk lesz rá a felkészülés és az alkalmazkodás folyamatában, mert hogy Szalóci Zsoltot idézzem, amikor eljön ez az időszak, mert ne egy pillanatról beszéljünk, amikor ezek az alapvető változások bekövetkeznek, akkor mindenki azzal fog ott állni, ami akkor van. És nem arra gondolok, hogy a bankszámlán az elképzelt pénz, ami az úgyse fér hozzá, ott mennyi van, vagy hány hold földön ül, hanem elsősorban arra, hogy mi lesz akkor itt, meg mi lesz akkor itt. És milyen mélységű és szerteágazó emberi kapcsolatai lesznek. Lényegében az egyetlen dolog, amire számíthat majd. És az utolsó pontja eltekintetben a mély alkalmazkodásnak, az az úgynevezett visszahozás. Romantikus, sokan szeretik itt kezdeni. Hú, baj lesz, na akkor gyorsan tanyát vegyünk, meg tanuljunk meg lövöldözni, meg most már akkor nem is van, sajtot csinálok, minden rendben lesz. Tehát mik azok az ismeretek, eszközök, amiket az őseink, sőt a nagyszüleink készségszerűen használtak, képesek voltak ellátni önmagukat. Nekünk már közünk sincs hozzá. Ezekre azért lesz szükségünk, mert alapvetően megváltozott körülmények között valószínűleg csak magunkra, vagy a közvetlen környezetünkre számíthatunk. Mert jelenleg olyan mértékben függünk, szó szerint csüngünk az ellátórendszer végén, amilyen mélységű kitettséget én el sem tudok képzelni. Mert amiről ma azt gondoljuk, hogy normális, nem szeretem ezt a kifejezést, az valójában hihetetlenül abnormális. Az, hogy kinyitjuk a csapot, jön belőle a víz, hogy ott van a hűtő, jaj, éhes vagyok, jaj, üres a hűtő, egyet gondolok, kettőt kattintok, itt van, vagy elmegyek a boltba, ez totális abnormalitás, és nem is fog sokáig fennállni. De hát ez az egyik első lépés, amit megtehetünk, hogy elgondolkodunk ezen, hogy akkor most honnan is jön ide, vagy miért van, és mi van akkor, ha nincs. Mit tudunk tenni ezzel kapcsolatban? Hogy ugye csökkentsük a pánikba esést és a káoszt. Ezért hoztuk létre, vagy használjuk az úgynevezett integrál mátrixot, ami a valóságot 4/4-re osztja. Ez egyrészt az én és a mi, a külső és a belső. Ami egyfajta térképként működik, tehát hogyha ezeket a kérdéseket, mivel békélek meg, mit engedek el, mit tartok meg, mit hozok vissza, ezekhez feladatokat rendelünk, azokat elhelyezzük ezen a térképen, akkor könnyebbé, átláthatóbbá válik, hogy ez most miféle dolog, és kire vár. Mert ha azt mondom, hogy nekem ezzel még van dolgom belül, mert be vagyok parázva, akkor az az én belső feladatom. Ha Zsolt szomszédságában lakok, és vízre van szükségünk, az azt jelenti, hogy kutat kell ásni, akkor az a mi külső feladatunk. És mennél tisztábban lát az ember, annál inkábban előáll az a helyzet, ahol tud valamit csinálni. Mert én személy szerint azt gondolom, hogy egyébként sok tekintetben már majdnem mindegy, mit csinálunk, de Csányi tanár úr megmondta, hogy az ember már csak olyan lény, hogy valamit mindig csinálnia kell. Tehát ezért lesz problematikus, bár érthető, hogy miért nyomatják a globális alapjövedelmet, mert nem minden embert fog kielégíteni az, hogy ül, azt nézi a tévét, meg várja az utalást, inkább kimegy, dűt borít, meg gyújtogat, mert akkor is csinált valamit. Tehát muszáj, és látom az embereken, hogy adott esetben még el se kezdett csinálni semmit, de egyszerűen azon gondolkodik, hogy mit fog és hogyan fog csinálni, és már ettől megnyugszik. Tehát nagyjából tömören röviden ez a mély alkalmazkodás, még annyit erről, hogy Jem Bendel professzor, akinek a tanulmánya, a 2018-as tanulmányával kapcsolatban indult útjára ez az egész, és a mozgalom, már ott tartunk, hogy a magyar Deep Adaptation csoport a legnagyobb a nemzetközi csoportok hálózatában, nagyobb, mint a nemzetközi, és tavaly ősszel jelent meg Bendel professzor első könyve, a mély alkalmazkodás, és ezen a héten kerül nyomdába a második könyve, ami Összetörve címen jelenik meg. Mindenkinek nagyon jó szívvel ajánlom az előbb említett nagy felbomlás mellé, mert ha valaki ezen a két írományon átrágja magát, az nagyjából ott fog tartani, mint mi 5-6 év után. Annyira koncentráltan össze van szedve, 3 éven át írta az ember ezt a könyvet. Azt gondolom, hogy ez az a kiindulási pont, aminek kapcsán el tudnak kezdeni gondolkodni a saját és a környezetük jövőjéről. Köszönöm szépen. Ugye szó volt itt a megbékélésről. Hogyan tudunk mi megbékélni, elsősorban Szunim hozzád
szólnék, hiszen ugye ebben a helyzetben, már csak azt nézem, hogy én saját most személyes példát fogok hozni, ha egy kicsit beleengedem magam ebbe a témába, és elkezdek, mint ahogy az utóbbi hetekben ezzel jobban foglalkozni, ezzel az összeomlás kérdésével, akkor hát elég negatív állapotokba tud jutni azért itt a lélek, az ember. És azt szeretném kérdezni, hogy hogyan tudunk mégis ebből az állapotból mi lelkileg meríteni, hogyan tudunk lelkileg fölkészülni erre, és hogyan tud az ember megbékélni ezzel a helyzettel. Ahogy Balázs nem szereti azt a szót, hogy normális, én azt nem szeretem, hogy békés. Mert egy teljesen absztrakt és nem elérhető dolog, és valójában Pajcsang zenmestert szeretném Krisztus után 800-ból idézni, Tang dinasztia egyik meghatározó alakja volt, aki az integrál mátrixot szerintem valahol ismerte, mert azt mondta, kétféle munka van, belső és külső. A belső a felébredés, igazi önvalónk elérése, a másik a külső önző vágyaink elvágása és mások segítése. Ez nagyjából kimeríti ezt a 4 osztatot. Eközben bennünk nincs béke nagyon sokszor. Tehát vannak a megnyugvásnak olyan pillanatai, amit a külső szemlélő, ilyen kis ülő figurákat látunk, hogy az ott olyan békés, mert nem mozog, meg itt félig leúgy szemmel üldögél, hogy belül mi van, azt a kép nem mondja el. Tehát ahhoz a saját poklomon, mocsaramon, szikláimon, üveghegyeimen túl kell jutni, ez az illúziók félretétele, hogy belül valami olyat tapasztaljak, amely valós, amire lehet támaszkodni. Például abban, hogy a szükséget és az igényt elkülönítsem. Mert itt fog ez eldőlni. Vagy a másik embert velem egy lényegű, de formailag más lénynek tekintem, vagy egy alfajnak, akitől én nyugodtan elvehetek, megvonhatok, megölhetem, kisemmizhetem, bebörtönözhetem, stb., mert ő lényegileg más, mint én. Tehát ezeken az önképen és a másról alkotott képen fog ez múlni. Én szerintem a belső béke az sokkal inkább egy tiszta tudatra fordítható le, egy olyan állapot, ahol tiszta tudattal ebben a pillanatban jelen vagyok, és hajlandó vagyok a valóságot tudomásul venni. Erre mennék vissza, ezt hívják mozdulatlan tudatnak, és itt a nem cselekvés az pontosan arra utal, hogy ezt az elképesztő tettvágyat, amivel az ember a túlélését akarja biztosítani, holott csak a saját halálát készíti elő ezzel az állandó vergődéssel, visszahozom egy nem cselekvésbe, egy nem duális magatartásba, ahol nem jóban, rosszban, abstrakciókban, egyebekben gondolkodom, ezt szoktam hívni logosz betegségnek, amikor egy gondolatfolyam, vagy intellektuális struktúra kisajátítja a valóságélményt. Tehát ezt félre tudom tenni, és megbékélek azzal, hogy a tiszta tükörben most az látszik, hogy egy nagyrészt üvegfalú teremben együtt ülünk 35-40-en. Most ez van. És a következő pedig az az élmény, amikor látom, hogy ez a pillanat hogy jött létre, a múlt, a jelen és a jövő síkján. Ezért mondja a Gyémánt Szútra, hogy a múlt, a jelen és a jövő összes karmája, oka és okozata ebben a pillanatban összpontosul. Na most, hölgyeim és uraim, amíg ezeket nem vesszük tudomásul, addig illúziókat kergetünk, magunkat ösztönösen fontosabbnak tartjuk a másik embernél, nem tudunk érdemben kapcsolódni, és amit belső békeként említesz, azt a nagymester mindig úgy fogalmazta, hogy a helyzetet most ismerd fel. Milyen helyzetben vagy, mi a kapcsolatod a helyzettel, és mi a helyes működés, vagy együttműködés ebben a helyzetben. És a nagymester tanítása, amit a mai napig igyekszünk magunk is élni, és az érdeklődők számára tanítani, az úgynevezett közös gyakorlat. És a gyakorlatot most ne csak zen gyakorlatként értsük, hanem az élet és halál közös megélését ezen a földön. A kaliforniai zenközpont megkérdezte, mert ott azért már a földrengésekről hallottak, meg hogy lesz, meg ilyen. Tudták, hogy ez a kaliforniai szilícium kánaán ez nem fog sokáig tartani. Ha megnézzük most a Los Angeles-i, meg a San Franciscói időjárás jelentést, repedezik is. Tehát azért az nagyon komoly, ami most Kaliforniában van. És megkérdezték már 30 évvel ezelőtt, hogy nagymester, ha itt ilyen vízhiány lesz, vagy élelmiszerhiány lesz, vagy földrengés lesz, akkor mit csináljunk?
Tegyünk fegyvereket? Azt mondta, nem. Az egyetlen fegyvered a dharma, a törvény, amivel fölismered, hogy hogyan működik az ember és a világ. Ez a legnagyobb fegyver. Nem kell megölni vele senkit, de átvágsz a tudatlanságnak a hálóján. Fénygyújtasz a téves nézetek ködében. Tehát akkor mit csináljunk, amikor a katasztrófa kitör? Azt mondja, maradjatok együtt, éljetek együtt, s ha kell, halljatok meg együtt. De ennek a közös cselekvésnek egy elképesztő dolga az, hogy hajlandóak vagyunk tudomásul venni egymást, hogy a lényegünkben azonosak vagyunk, és a formában különbözünk csak, és hogyha a szükséget és az igényt el tudjuk különíteni, akkor az utolsó pillanatig tudjuk segíteni egymást, ahelyett, hogy egymástól vennénk el. És ezen a tudatminőségen múlik minden. Ezért mondtam azt, hogy vagy tudatszintet fogunk emelni, vagy radikálisan embertelen módon mennyiséget fogunk csökkenteni. Úgyhogy a nagymesternek a 30 évvel ezelőtti, most már 40 inkább tanítása, az pontosan idevágott, holott akkor még nagyon kevesen voltak hajlandók ezt tudomásul venni. Most se többen sokkal. Ugye egyre elterjedtebbek, úgy látom, hál' Istennek, azok a közösségek, akik önálló gazdálkodást kezdenek, és ilyen kalákák alakulnak ki. Ez mennyiben segíthet minket? Mennyiben szerintetek hogyan segítheti ez a közösségek? Ugye szó volt arról, hogy az emberi kapcsolatokat meg kell erősítenünk, meg kell erősödnünk. Ha ilyen közösségekben kezdünk el működni, akkor ez hogyan segíthet minket a jövőben, illetve azok, akik nem tudnak. Mert ugye mindenki nyilván nem mehet vidékre, vagy nem, nagyon sokan ugye nem tudnak ezzel a helyzettel mit kezdeni, azok hogyan tudnak fölkészülni? Nagyon nehéz a dolog, mert igen, ennek van módja. Már hogy földet lehetett művelni, meg lehet művelni. Nagyapáink, nagyanyáink, meg őseink tudták. Csak nem zsákmányolták ki. Tehát tudták úgy művelni a földet, és nem is voltak annyian, hogy az épp és egészséges tudott maradni, és folyamatosan lehetett termelni. Ugye, én tényleg elég régóta nézem a fizikai valóságot. Ugye, mert lássuk meg a valóságot, én is erre próbálok törekedni. És sajnos azt láttam, hogy a fizikai valóság az nagyon-nagyon szétesett, és ez természetesen limitálja a lehetőségeinket a jövőben. Persze nagyon jó, hogy valakik megtalálják a közösségben, kimennek vidékre, és akár összefogással csinálnak valamit. És ez pár embernek most átmenetileg megoldás. De ezek se lesznek megoldások akkor, hogyha elszabadul a klíma, ha olyan felmelegedés van, 4-5 foknál gyakorlatilag azt mondják, hogy az élet a nagytestű emlősök számára gyakorlatilag ellehetetlenedik majd a Földön, tehát ott semmilyen jövőt nem képzelhetünk el. És azért mondom a 4-5 fokot, mert hogy az IPCC, ugye a Felkent Klímatestületnek a különböző forgatókönyvei arról szólnak, hogy ez a 3-4-5 fok, ez akár az évszázad végére bekövetkezhet. Ilyen-olyan valószínűséggel. Szóval ez nem az én terepem úgy igazából, mert ez az emberi lélek, meg hogy hogyan éljünk túl, vagy mit cselekedjünk, ugye, mit csináljunk, amikor csinálni akarunk valamit, hogy az értelmes is legyen, és nyilván ezek azok, amik meghatározzák az elkövetkező napjainkat. De azért lássuk, hogy aki megoldást keres, hogy mi oldja meg az emberiség nagy problémáját, az ebben sem fogja megtalálni. A megoldást mi kerüljük ezt a kifejezést, aki már ismer minket, akkor azt tudja, mert az sok tekintetben illúzió. Maradjatok együtt, éljetek együtt, ha kell, halljatok együtt. Én mindent elfelejtek, de ezt igyekszem megjegyezni, mert csodálatosnak tartom, és nekünk nem sikerült ezt ilyen jól summázni, de lényegében ugyanerre jutottunk. És ha már mély alkalmazkodás, az számomra tökéletesen benne van abban a képben, azért mondom ezt ilyen bátran, mert annyira ment, nem olyan régen, hogy szerintem a többség látta, ugye Ne nézz fel című filmet. Ami igazán fontos számomra abban, és amire mondhatom, hogy benne van a mély alkalmazkodás lényege, az utolsó 2 perc, a vacsora jelenet.
amikor ott ülnek együtt, szeretetben, békében, lélekben, nyugodtan, egymás társaságában, egymás kezét fogva. Az a lényeg. És valahol erre lenne érdemes, a kelt is kerülöm, de erre lenne érdemes törekedni, és nem azért, mert ránk dől a világ, hanem egyrészt mi se tudjuk, hogy hazaérünk-e innen, tehát összeomlás ide-oda, az életünk még ma véget érhet, és a legértékesebb az idő, ugye. A másik nagy kedvenc mondásom, hogy ugye mindössze arról dönthetünk, hogy mit kezdünk az idővel, ami nekünk adatott. És tulajdonképpen erről van szó. Tehát bármiről beszélünk, az visszavezethető ide. És ez ezért egy rendkívül fontos kérdés. Tehát ne a világ vége, vagy a világunk vége miatt törekedjünk arra, hanem azért, mert így minőségi életet élhetünk. Hiszen nem az a cél, hogy most túléljünk valamit, mert hát mit is, meg hogy, meg milyen hosszan, meg mikor, hol, meg hogyan. Tehát ezekre a kérdésekre nincs válasz. Nem lehet mindenre felkészülni. Fontos, hasznos, egy picit előrelátóan cselekedni, már csak azért is, mert megnyugszunk tőle. De ennél sokkal fontosabb, hogy a túlélés helyett tanuljunk meg élni, és örömünket lelni abban az egyetlen dologban, ami létezik, a pillanatban, amiben élünk. És ez szerintem az egésznek a gyökere kellene, hogy legyen, mert álmodozhatunk itt közösségekről. Mi jártunk egy-két helyen, hát sehol nincs kolbászba a kerítés, még ha úgy is néz ki. Én személy szerint nem nagyon találkoztam olyan önellátó, szántóvető közösséggel Magyarországon, ami olyan nagyon pöpecül működne. Előbb-utóbb szétesik. Mert az embereknek minőségi időt kell együtt töltenie ahhoz, hogy mentálisan, lelkileg eljussanak arra a szintre, hogy tudjanak együttműködni. Ezért én azt tartom valószínűnek, hogy a működőképes közösségeket azt majd az idő fogja és a szükség összepréselni egymással. Azokat az embereket, akiknek muszáj lesz ott kijönniük egymással, és ezért meghozzák azokat a kompromisszumokat. Na, a mély alkalmazkodás azt mondja, hogy miért ne dolgozzunk ebben előre, nem azért, mert ne érdekből tennénk, meg nincs ezzel semmi baj. Tehát érdekben működő lények vagyunk. Én szeretem is azt a kifejezést használni, hogy használjuk egymást. Nem ki, hanem használjuk egymást, mert mindenki ismer valakit, mindenki ért valamihez. És ez így teljesen rendben is van. De az, hogy ezt az életünk részévé tegyük, azáltal eljuthatunk oda, hogy akivel majd muszáj lesz együttműködni, hogyha az a valaki egy olyan ember, akivel egyébként szívesen vagyunk, mert örömmel töltünk vele időt, hát ezt az egészet könnyebbé teszi. Tehát a szemléletformálás, mint a Cassandra program első pillére nagyon fontos. Mi személy szerint abba hiszünk, hogy bele kell nyomni az emberek arcába, két nagy büdös pofon, sokkolás, mert egyébként nem megy át. Tehát olyan világban élünk, hogy így is ez lesz az esetek döntő többségében, majd mindenkinél egy másik ponton jön el az, hogy már nem tud elfordulni a valóságtól. De ezt szinte szükségszerűen követi mondjuk úgy egy mentális, egy lelki hullámvölgy, hívhatjuk depressziónak is, kinél mi, ami hosszabb, rövidebb ideig eltart. Itt jön be ugye a mély alkalmazkodás, ami meggyurmázza az emberek lelkét, és a mentális rezilienciájukat, becsületesebb nevén a lelki erejüket gyurmázza és állítja talpra, mert arra lesz szükség. Nem az, hogy itt ennyi meg annyi konzerv legyen, hanem én, mint a Paprika Jancsi, vagy nem is azt mondom, a Kelfej Jancsi, mindig talpra tudjak állni minden helyzetből, ahhoz itt kell erősnek lenni. És hogyha ez megtörtént, akkor előbb-utóbb talpra áll az ember, és akkor szükségszerűen felteszi a kérdést, mi csak tudjuk, mert mindig szembe jön. Most mit csináljak? És akkor ugye erre érdemes lenne mondani valamit, mert ugye nem kell. Tehát nem kell csinálni semmit, de érdemes átgondolni dolgokat, hogy hogyan lehetne másképp. Na,
erre alakul a Cassandra program, ami nem akarja és nem is fogja megmondani a tutit, mert nem tudjuk, meg kik is vagyunk mi, hogy majd mi mondjuk meg. Ahányan ülünk itt, annyiféle emberek vagyunk, senkinek nincs a homlokára írva, nem tudjuk a hátteret. Lehet, hogy ami elérhetetlen az ön számára, az érzékeltetlenül apróság az ön számára, mások vagyunk. Sokkal inkább egy étlapot szeretnénk nyújtani az embereknek, aki függően attól, hogy itt egy egyénről, közösségről, szervezetről van szó, inkább a belső része érdekel, még egy kicsit dolgozgatnék ezen, aztán segítenék másoknak is ezt feldolgozni, vagy a külső része érdekel, mély múlcsolni akarok, lövöldözni akarok, bármi, akkor mi azt tudjuk mondani, hogy ha téged ez érdekel, akkor szerintünk ennek a területnek ma Magyarországon ez az ember, vagy ez a szervezet a leghitelesebb képviselője. Menjél oda, tanulj tőlük. És akkor van még a szervezeti reziliencia fejlesztés, mert elképesztően fontos, hogy a szervezetek, amik az életünk kereteit alkotják, mindegy, hogy úgy hívják, hogy Magyar Köztársaság, Európai Unió, vagy PKFT, ezeknek a szétesését, mivel nem létező közmegegyezésen alapuló jogi fogalmakról beszélünk, ezt lassítsuk. Márpedig ezt úgy lehet, hogy azokat alkotó elemeket, vagyis az emberek ellenálló képességét fokozzuk. És a bónusz a tetején, ami nekem nagy szerelem gyerekem, az az ifjúsági alkalmazkodási program, és őszintén bízom benne, hogy idén bele fogunk tudni kezdeni, mert meg lesz hozzá minden, amire szükség van. Ugyanis erre már utaltam az elején, hogy ha elérdegélünk még egy néhány évtizedet, akkor fogunk látni mindenfélét, én ezt megígérem. De az igazi nehézségek a gyerekeink meg az unokáink korosztályára várnak. És kiszúrni a szemüket azzal, hogy járja elektromos biciklivel, meg textilszatyorra, azt akkor minden jó lesz, ez, nem használom ezt a kifejezést, nem szeretem, de ez bűn. Tehát ennek tudatában, hogy látjuk, hogy mi jön, ezzel elintézni, ez bűn. És a fiatalok nem hülyék. Lehet, hogy nem értik, de érzik, hogy valami nagyon nem jó irányba megy. És a legnagyobb problémát mi abban látjuk, hogy nem tudnak a felnőttekkel érdemben eszmecserét, nem kioktatást, eszmecserét folytatni ebben a kérdésben. Most mindegy, pedagógus vagy szülő. Azért, mert vagy a felnőtt is tagadásban van, vagy nincsenek meg a kellő ismeretei, nem tudja, miről beszél. És ezért szeretnénk támogatni a felnőtteket, a gyerekekkel foglalkozó felnőtteket, egyrészt azért, hogy megértsék, átéljék, megbékéljenek vele, és hogyha kész vannak belül erre értelmileg és érzelmileg egyaránt, akkor útmutatókat fejleszünk abból a célból, hogy attól függően milyen korú fiatalról van szó, hogyan beszélgessenek erről a fiatalokkal, és hogyan keressenek együtt olyan utakat és lehetőségeket, ami ebből a probléma halmazból előre visz. Tehát Jem Bendel professzort, akinek egyik alapidézete, vagy idézete a mondata tőle az, hogy az összeomlás elkerülhetetlen, a katasztrófa valószínű, a kihalás lehetséges. Neki az egyik legfontosabb gondolata az, hogy amikor az ember átmegy ezen a hullámvasúton, és még egyszer értelmileg és érzelmileg feldolgozta ezt az egészet, akkor találja meg a saját maga feladatát ebben a kulimászban. Ne abban, hogy amikor majd itt beszakad a földben, hanem az oda vezető úton, ami egyre nehezebb lesz. Ezen az úton hogyan visz értelmet az életébe, és a magáéba, és a másikéba. Mit tehet azért, hogy ez kevésbé legyen rossz? Ez a mi valódi kihívásunk itt. Mert hogy egy Bendel idézettel zárja ezt a gondolatot, ami szerintem a legfontosabb, mert ennél többet elvárni sem magunktól, sem mástól nem lehet. Teszem, amit tudok, ott, ahol vagyok, azzal, amin van. Pár rövid mondat után szeretném a közönségnek is a lehetőséget, hogyha kérdezni valójuk van, akkor ezt feltehessék. De a saját tapasztalatom az nagyon megegyezik az eddigi gondolatokkal. Itt csak annyit, hogy mi nem törekedtünk az önellátásra, de az önfenntartásra bizonyos szintig igen. Miért? A természettel való helyes kapcsolat az az, hogyha nem azt várom, hogy itt repüljön a számba a sült galamb, mert az ellátórendszerek azért be fognak futcsolni nagyon hamar,
vagy azért már nem lesz mit venni, vagy pedig olyan drága lesz, hogy az borzalom. És még egyéb problémák is felmerülhetnek. Mi azt találtuk ki, hogy természetkímélő, rossz szóval biogazdálkodással megtermeljük a kis zöldségeink egy részét. Ez így indult, 14 szezont tudunk magunk mögött, és sosem volt az, hogy majd önellátás. Már az önnel is probléma van, nem hogy az ellátással. Tehát nem tudom megtermelni a napfényt, nem tudom megtermelni az oxigént. A vizet azt, hogyha mélykutan van, egy darabig kapom, ameddig a vízrendszer adja, de azt se tudom alapvetően megtermelni, max elérni. A talajt egy picit tudom termelni, de azt is határok között, és ezért majd talán hallani fogjuk, hogy a termőtalaj pusztulás ez olyan elképesztő, hogy nem lesz majd hol termelni, nem csak az, hogy mit. Tehát ilyenkor az ember mit csinál? Közösséget épít olyan módon, ahogy hallottuk, mindenki találja meg azt, hogy mi most az én feladatom ebben az egészben. És akkor van az, hogy az alkalmazkodás főleg egymáshoz kell. Az alkalmazkodáshoz szerintem az vezet, hogy a felesleges terhet kidobjuk a tudatból. Tehát azok az illúziók, hamis önképek, projekciók, a másikról alkotott téves nézetek, ezek mind nehezítik azt, hogy tudomásul vegyük, hogy mi közösen milyen helyzetben vagyunk, mi a kapcsolatunk egymással és a helyzettel, és megfelelően cselekedjünk ebben, és itt ennek nincs vége. Tehát én nagyon nem szeretem ezt a nyugati lineáris, hogy alfától omegáig, teremtéstől apokalipszisig, ez egy nagyon limitált téves nézet. A kelet legalább ciklikusban gondolkodik, és most nem várom azt, hogy valaki elhiggye a reinkarnációt, hogyha nem volt ideirányuló tapasztalása, de legalább a természet ciklusait kérem vegyük tudomásul, hogy a természet ciklikusan működik, és közben egy lineáris irányt is mutat, és nem csak lineáris. Ha a ciklikusságot tudomásul vennénk, akkor az ok és okozathoz jóval közelebb lennénk, és egy aprócska, szintén idézettel szeretném zárni a megszólalást. Volt egy nagyon híres kolumbiai egyetemen lévő professzor, azt mondja, az emberiség egyetlen tragédiája az, hogy nem értjük az exponenciális függvényt. Nagyon szépen köszönöm. Hát akkor lehet, hogy ugyanazt a videót láttuk. Az volt a mély alkalmazkodás egyik fázisa, amikor azt a videót nem egyszer megnéztem, és hölgyeim és uraim, találós kérdés az utolsó mondat. Hány perc alatt telne meg a Puskás stadion vízzel, hogyha percenként, szépen exponenciálisan növekedve, egy cseppenként növekedne a mennyiség? Tehát segítek, az első percben 1, a másodikban 2, a harmadikban 4, a negyedikben 8, az ötödikben 16, 2, 6, és szépen mennek fölfelé. És most nyitott, ha tudjátok, nem mondjátok, lehet nyugodtan, most senki nem mond ítéletet tudás és tudatlanság fölött. Satszoljuk meg, hogy a Puskás stadion így a percenként exponenciálisan emelkedő cseppek által mennyi idő alatt telne meg vízzel, de úgy jól színültig. Mondjatok valamit. 2 óra az egyik. Bátran. 90 perc, másfél óra. Azért olyan gyors, ez csak filmtrükk, tehát azért gondolkodjunk már, ez a vízművektől is sok. Az első 2 közel volt, 42 perc. 42 perc alatt van tele úgy, hogy azt felejtjük el, hogy minden lépésnél az összes előző összegének a 2-szerese lesz. Tehát így megyünk fölfelé, és amit itt látunk garmadával a grafikonokon, azok egymásra épülő exponenciális folyamatok, tehát nem szeretem azt, hogy pozitív visszacsatolás, mert olyan hangja van az egész, mintha valami jó lenne a visszacsatolásban, egymást erősítő, felszorzó folyamatok, amelyeknek a hatását nem tudjuk előre megbecsülni, és úgy látszik, mintha így történne. Nem. Ezek meg voltak alapozva kőkeményen, csak nem voltunk hajlandók észrevenni őket. Úgyhogy én most csak ennyit szeretnék, de nagyon kíváncsi vagyok a kérdésekre talán mindannyian. 10 elemét a Blue Oceannek, hogy ezt a szlájdot legalább így lista szinten érinteni. Jó, hát a látens hőről ugye beszéltem. Ott a látens hő kapcsán
ezt a bizonyos Blue Ocean eventet, ezt akár éveken belül válhatjuk. Tehát ha olyan grafikonokat néznénk, akkor itt nagyon közel van. Ugye ennek a látensőnek két nagyon fontos aspektusa is van. Azon kívül, hogyha eltűnik, akkor a beáramló, hogy egyből a melegedésre megy. Amíg itt van velünk, addig az történik, hogy a nyáron nem melegszik annyira föl a levegő, mint fel tudna, de télen pedig nem hűl le annyira, amennyire le tudna. Tehát ez, ami a jég olvadáshoz nyáron fölhasználódik, ahelyett, hogy melegíteni a levegőt, az ellenkező irányban az éppen felszabadul. Tehát amikor ugye megfagy a víz, akkor ott felszabadul hő. Egyszerűen moderál. És ez a moderálásnak a hiánya, amikor eltűnik, a szélsőségeket rettenetesen meg fogja növelni. Ez az egyik. A másik, ami itt van, és nagyon fontos, az albedó változás. Tehát ugye a fehér jég, ugye mutattam az energia egyenleget, ugye ez okozza a melegedést, hogy mennyi energia jön be, és mennyi megy el. Az energiának egy jelentős része közvetlenül visszamegy, mint egy tükörről visszapattan. Ez az albedó, hogy hány százaléka pattan vissza a beérkező napsugárzásnak. Na most egy fehér felszín, mint a hó, felszín, az nagyon nagy részét visszaveri. Amikor ő elolvad, akkor viszont nagyon nagy része annak a beérkező napfénynek elnyelődik. Nagyon durva a különbség. Tehát még a beérkezőnek 80-90%-át visszaveri a fehér hó, abban a pillanatban, ha elolvadt, és már vízről beszélünk, akkor 80-90%-át meg el fogja nyelni. Ez is egy ilyen egységugrás jellegű történet. Iszonyatos, tehát ezeknek dinamikája van. Tehát nagyon itt az energiával kapcsolatban nem ez ilyen fórumok sajnos a megfelelő helyek, mert számokról, grafikonokról, nagyságrendekről kellene beszélni, de a lényeget nagyon, nagyon is érintik. Ugye ez kapcsolódik, hogy felolvasztja a jeget. Ugye megnövekszik a felmelegedéssel, ugye, meg a jégtakaró eltűnésével a kipárolgás nő. Tehát jóval több víz fog kerülni a levegőbe, ami szintén a szélsőségeket növeli. Tehát nagyobb viharok, nagyobb cunamik, nagyobb lezúdulások, aztán a szélsőségek miatt sokáig meg ugye semmi. Tehát a mezőgazdasági termés lehetőségét szanaszét fogja szedni, így is egyre nehezebb, ugye, hogy meleg van, februárban kivirágzanak a virágok, aztán jön egy-két nap fagy, és akkor tehát ez a szélsőségesség, a kiszámíthatatlanság, a stabilitás hiánya folyamatosan növekedni fog. Mi van még itt? Hát a növekvő tengerszint, ugye azt tudjuk, hogy az északi sarki jég, ha teljesen elolvad, az 7 méterrel emeli meg a tengerszintet. Ez minket ugye itt nem érint a Kárpát-medencébe, na de a rengeteg nagy kikötőváros, ami a világóceánja mennyi, ahol ott van a kereskedelmi forgalom zöme, a pénzügyi központok, nem tudom én, tehát az mind víz alá kerül, hogyha ez a 7 méter. Ugye, ha ugyanez a déli sarkon történik, és ott elolvad, amire azt mondták egyébként, hogy nagyon messze van időben, hogy a déli sark az nem. Hát ott olyan sebességű folyamatok zajlanak, hogy hihetetlen, ha a déli sarkról eltűnik a jég, a 140 méter. Hoppá, na az már minket is érint. Tehát ilyen mennyiségű jégről beszélünk. Ez a bizonyos jetstream, ugye, hogy az egyenlítő és az északi sark között lévő hőmérséklet különbség minél nagyobb, annál stabilabbak az időjárási rendszerek. Ahogy ez közeledik, ez a két hőmérséklet, és ugye az elolvadással ezt fog megtörténni, hogy meleg most is körülbelül 3-4-szer gyorsabban melegszik az északi sark, mint a föld átlag. Tehát van egy ilyen éri utol szépen az északi sark, a déliebbeket, legalábbis gyorsabban melegszik, eltűnik a hőmérséklet különbség, és ettől szétesnek az időjárási rendszereink, megint instabilá válik minden. Ezt a fajta instabilitást majd úgy fogjuk megérezni, ami időnként is van, hogy nem tudom én, Budapesten kánikula van, de csak odébb megyünk, akár csak Bukarestig, vagy nem tudom én, és ott már tehát 30-40 fokos különbségek viszonylag kis távolságon belül, tehát így az körökön, tehát a szélességi körök mentén
nagyon eltérő időjárásokat tapasztalhatunk meg, amit volt például Amerikára nagyon jellemző, hogy most már a hideg be tud húzódni egészen Texasig is, vagy Európában is volt, hogy Rómába esett a hó, meg nem tudom én, tehát hogy ezek a fajta szélsőségek, ezt jelenti ez a bizonyos jet stream. Hát a metán kérdés, ugye a metán arról tudjuk, hogy sokszorosan potensebb üvegházgáz, akár rövid távon 100-200-szor nagyobb az melegítő hatása a levegőben lévő metánnak, csak az időben gyorsabban bomlik, meg elbomlik, de egyébként széndioxiddá bomlik, tehát hogy nagyon sokkal jobb nem lesz a helyzet. De rengeteg metán van ma jelenleg elrejtve a Földbe. Nagyon nagy része a jégtakarók alatt. Akár a tengeri jég alatt is, tehát a mély üledékekben, akár közvetlenül a tenger felszín alatt, mint a szibériai permafrostok, tehát ha amikor ez az olvadás megszűnik, akkor potenciálisan rengeteg metán tud kiáramlani, nagyon felgyorsítja ezt a melegedési folyamatot. Tehát ez a metán, ez mind ugye onnan indulunk, hogy az északi sarkról eltűnik a jég, ami hát nem egész évre, mert nyilván télen visszafagy, hiszen akkor nap se éri semmi, hanem a nyári időszakban, ha eltűnik, és hosszabb időn át. Először 1-2 nap lesz egy évben, aztán 1 hét, aztán 2 hét, és aztán végül az egész nyári szezon. Ugye akkor érdekes, hogy van-e hó vagy nem, mert akkor fordul úgy a Föld, ugye, hogy a nap fele az északi sark. Tudjuk, nyár közepén az északi sarkon nincsen éjszaka, akkor mindig fény van, ugyanez télen, akkor meg mindig sötétség van. Nyilván ez az albedó kérdés akkor érdekes, amikor süt a nap, tehát csak nyáron érdekes. Ezekből aztán megkövetkezik minden, ami emberi. Migrációról sokat hallunk ebben az országban, de a migráció az természetes, hogyha élhetetlenné válik egy hely. Tehát akkor nincs más megoldás az embereknek, vagy eldöntik, hogy akkor utolsó vacsorát megesszük, vagy megpróbálnak elindulni olyan helyre, ahol még találnak valamit. És ez a sok szélsőség, ez a felgyorsú, széteső időjárási rendszerek ezt fogják eredményezni, hogy egyre fog romlani a termelés, a mezőgazdasági termelés lehetősége, hiszen a növények is azt szeretik, hogy viszonylag kiszámítható a dolog, és nem ilyen gyorsan ingadozik, de hát az emberekre is ez van, hogy egyszerűen mentálisan is, de fizikailag is megszenvedjük azt, hogyha nagyon gyors az időjárás változás. A Global Food Crisis az egy fincsi dolog lesz. A Bender professzor úr legújabb könyvében egy külön fejezet van szentelve. Az emberiség globális energia szükségletét, tehát a bevitt kalóriáknak több mint 60%-át mindössze 3 növény, gabonaféle fedezi. Búza, kukorica, rizs. Ezeknek a gabonaféléknek közel 90%-a mindössze 4-5 nagy termőrégióban, úgynevezett kenyérkosárban terem. Észak-Amerika középső része, Brazília, Argentína, Eurázsiai síkság, India, Dél-Kelet-Ázsia. Nyilván utóbbi az rizs. Abban az esetben, hogyha ezek közül a 4-5 termőrégió közül 2-3 egyszerre ér olyan időjárási szélsőség, az mindegy, hogy asszály, árvíz, vagy éppen lefagy, tehát egyszerre ér 4-5 közül legalább 2-3, ami tönkreteszi a termést, az azonnali globális éhínséget jelent a bolygón. Ugyanis az élelmiszer tartalékaink, ha egyenletesen lennének elosztva a bolygón, ilyen sose volt, meg sose lesz, akkor 103 napra lennének elegendőek. Ha megennénk a haszonállatoknak félretett terményeket is, akkor a napok száma 247. Ez egy óriási kitettség, főleg azért, mert ez az úgynevezett multiple breadbasket failure, vagyis amit az előbb leírtam, tehát a 4-5 termőrégió közül 2-3-ban tönkremegy a termés, ez az előttünk álló 5-15 évben bármikor bekövetkezhet, adott esetben többször is. Mindenkinek ajánlom nagy szeretettel figyelmébe a Szalóci Zsolttal készült interjút a 24.hu-n. Aznap más dolgot ne csináljanak, de ha jól idézem, akkor a címe az, hogy az is bátor feltételezés, hogy az elkövetkezendő évtizedben az emberiség fele még életben marad. Évszázad közepére.
Hát, bocsánat, Így szólt. akkor még van Nem én 26 adtam a címet év. neki, de... Igen, kivettek belőle egy mondatot. Igen, tehát itt olyan hatalmas változások elé nézünk, amik nincsenek tisztán kommunikálva. Részben azért, mert nem is tudjuk, nem is látjuk őket tisztán, másrészt azért, mert azért bizonyos érdekekkel az azért szembe menne, ne paráztassuk az embereket, mert még véletlen eldobnak kapát kaszát, akkor ha nem tekerik a mókuskereket, amellett, hogy az ő életük is tönkre megy. Hát felelős és felelőtlen vezetőinknek akkor honnan lesz, meg minek a tetején fognak ülni. Úgyhogy itt ránk vár ez a feladat, és ezért választottuk a kissé ellentmondásos Kasszandra nevet, mert aki tudja, aki nem, ő egy trójai hercegnő volt, aki hát elég jól nézhetett ki, mert Apollón istenség beleszerelmesedett, és a hölgy kegyeiért cserébe azt kérte, hogy lássa a jövőt, amit meg is kapott, majd utána klasszikus módon felültette az istenséget, aki hát a csalódottságában nem azzal büntette a hölgyet, hogy visszavette ezt a képességét, hanem azzal sújtotta, hogy bár tökéletesen látja a jövőt, de senki sem hisz neki. Mi sem gondoljuk azt, hogy tömegesen hinni fognak az emberek nekünk, ahogy alapvetően nem is ez a célunk. Tehát utaltam már rá, nem szeretnénk megmondani a tutit meg azt, hogy mi lesz, mert magunk sem tudjuk, csak foglalkozunk vele. Arra szeretnénk ösztönözni az embereket, hogy gondolkodjanak, járjanak maguk utána, ehhez igyekszünk lehetőséget biztosítani és különböző eszközöket fejleszteni, ahol aki akar, az viszonylag könnyebben utána járhat ennek a dolognak, és utána a saját maga által megszerzett információ alapján döntsön így vagy úgy. És akkor már ugye ott tartunk, hogy ez kinek a maga felelőssége, kedvenc kérdésem, akkor egy előadás végén odajön a hölgy, és azt kérdezi, hogy minden megértett, világos, egyet mondjak meg neki, szüljön vagy ne. Na hát ezt felelős választ erre nem fog adni senki, erre is csak azt tudom mondani, hogy járjon utána, ha nem viszi, és az alapján döntsön így vagy úgy, mert egy dolog viszont rendkívül igazságos az életben, a halálon kívül, az, hogy én azt gondolom, a jóisten korrekt arc, végül is megvan az a szabadságunk, kevésbé, ha Fekete Afrikában vagyunk arccal leláncolva a földre, de úgy egyébként mondjuk itt a fejlett világban mindenki dönthet az életével kapcsolatban szabadon, és tehet így vagy úgy. Egy dolog tuti biztos. Mindennek meg kell fizetni az árát. És minden döntésünknek meg fogjuk fizetni az árát, vagy ekkor, vagy akkor, vagy így, vagy úgy, de biztosan meg kell fizetni. És ezért nem mindegy, hogy alapvetően milyen döntéseket hozunk meg a saját jövőnkkel kapcsolatban. Mennyi esélyünk van arra, hogy ebbe az ellenszélbe, ebbe az óriási ellenszélbe meg tudjuk fogni azt a magot, amiről beszéltünk. Én úgy látom, hogy annyira kevés ember tud erről, vagy próbál így élni, vagy legalábbis én azt látom, hogy nagyon kicsi az esélyünk, hogy ekkora ellenszélbe tudjunk tenni ez ellen valamit. Akkor röviden annyit szeretnék erre mondani, hogy az ellenszél az üdítő, mert frissen tartja a homlokunkat. Itt az a probléma, hogyha túl nagy hátszelet kapunk, ez az ország ilyen hátszelekbe bővelkedett néha-néha, mindig kiment a szél a vitorlából. Tehát, hogy előbb-utóbb az a hátszél megszűnt, tehát, hogyha mások támogatására várunk, az teljesen felesleges. Az ellenszél nagyon szépen kijelöli az utat. Az rendben van. Tehát nekem gyerekkoromtól fogva gyanús volt, hogyha valamit a tömeg csinál, az ott nem jó. Tehát az ott biztos valami tudatlanság van, téves nézet van. Le kell egyszerűsíteni ezt arra, hogy miért vagyok én itt, ezen a földön. Tehát a saját életemnek kell értelmet adni, és nem érdekel a téves nézet, a marketing, az ideológiák, a különböző dolgok. Az én helyzetem, az én létokom legyen világos. És hogyha most a Cassandra program mellé tehetem a Bodhisattva utat, ébredj föl és segíts másokon. Pont.
Nem több, nem kevesebb. Ezt lehet alkalmazni nagyon sokféleképpen. Lehet szakrálisan értelmezni, lehet énre, pszichológikusan, tudományosan, társadalmilag, de egy biztos, amíg nem leszünk felébredettebbek, addig ugyanezt fogjuk csinálni egymással. Tehát, ahogy a római mondta, ate incipi, tessék magunkon kezdeni. Nagyon egyszerű a dolog. Én magamon kell, hogy dolgozzam, hogy egy felébredettebb, tisztább tudatú, kevésbé egoista ember legyek, és akkor válok alkalmassá az összes többire. Sokkal jobban, mint eddig. Nem tudok és nem is szabad foglalkozni általánosan, globálisan, elvontan, össznemzeti, összemberiségi. Miért? Mert kezelhetetlen. Az ember még el se tudja gondolni, de ha elgondolta, mit tud csinálni? 2 kezünk van, 2 lábunk, 1 fejünk, egyéb végtagjaink esetleg. Mit kezdünk vele? Tehát az, hogy az egyén letisztáz, hogy miért vagyok itt. Tehát miért születtem ide? Miért születtem ebbe a családba, az enyémbe? Miért alapítottam azt a családot, amit alapítottam? Miért csatlakoztam ahhoz a társadalomhoz születés által, aminek a nemzetiség az útlevelemben benne van? Miért csatlakoztam egyéb csoportokhoz, ha csatlakoztam, vagy miért ne? Tehát ezek szépen átmennek egyéb kérdésekbe, de egy a gyökere ennek az egésznek. Mit keresek itt ezen a földön? Állítólagos intelligens tápcsatornaként szeretnék élni? Hát nem megy. Nem megy. Vagy esetleg fölébredettebben szeretnék távozni innen, hogy a következő életemben ne ugyanezt a hülyeséget hajtsam végre, mint ebben. Tehát itt ezek kulcskérdések, és miért jó ezekkel foglalkozni? Mert ez ügyben magamban találhatok választ. Találhatok utat. Tudok cselekedni, tehát az eredeti autonómiámat azt visszanyerem. És az a baj, hogy az emberek erről nagyrészt elfeledkeznek, és azt hiszik, hogy ez az autonómia kívülről jön, hogy majd valaki megadja, majd valaki kegyelmet ad. Itt nincs kegyelem. Kegyetlenség sincs. Az van, amit csinálunk. Az van, amit létrehozunk. És innentől kezdve teljes felelősséggel kéne bírnunk ebben. Az emberi faj egyik legnagyobb tragédiája, hogy a teremtőt és a teremtettet nem ismerte föl magában. Ez egyszerre megvan, hogy mi vagyunk a teremtők és a teremtettek is. Ez nem megy bele semmilyen vallásba. Tessék a tudat általi pillanatnyi teremtettséget tudomásul venni, ahogy a gondolataink, érzelmeink, szavaink és tetteink megjelennek az elménkben, és vagy végrehajtjuk őket, vagy elhisszük őket, vagy sem. Tehát ez alapvetően egy emberi tudati kérdés, hogy a teremtőt és a teremtettet látjuk-e egyszerre. Mert ha nem, akkor az ok és okozat összefüggései nagyon messze lesznek. És nem fogjuk felismerni, hogy valójában milyen helyzetben vagyunk, mi ez az egész a Földön, amiben mi beleszülettünk, mi a célunk ezzel, és akkor a legrosszabb jön ki belőlünk. Azt a gondolatot érzem ebbe, hogy jó, hát elrontottuk, ide jutottunk, és hogyan lehetne ezt megfordítani, megváltoztatni, hiszen ha mi juttattuk ide a helyzetet már, hogy az emberiség, akkor, és intelligenciával vagyunk megáldva, akkor biztos képesek vagyunk ezt valahogy megállítani, megfordítani. Én most általában beszélek az egész emberiségről, a gyerekestől és a jövő generációktól egyetemben. És azt mondja, hogy ez egy téves, már maga az alapfeltevés, hogy ezt akkor, ha mi juttattok ide, képesek vagyunk megváltoztatni, ez szerintem téves. Egyáltalán említettem a mezőgazdaság és a mezőgazdasági forradalom, 8-10 ezer évről beszélünk a Földről. Ez semmi. Ez egy pillanat az egész Föld történetében. Ez egy valamilyen oknál fogva rejtélyes, lehet mögött más erő is, de fizikai folyamatok is eredményezhették, hogy ez a 8000-10 ezer év, ez relatíve stabilra sikeredett. Így hozta össze. Tehát egy relatíva átlag, kicsit mozgó hőmérséklet, és ebben a kicsi mozgásban is voltak benne mini jégkorszak, meg amit így emlékeztetünk, meg nem tudom, sötét középkor, meg nem. Tehát ez a picike ingadozás is hozott rendkívül nehéz periódusokat, de ez a stabilitás, ez rendkívül ritka a Föld több milliárd éves történetében. Tehát, hogy valamilyen szinten ez egy olyan lehetőség, ahol kialakulhatott ez a fejlett civilizációs életforma, aminek a fejlettségének az eredménye, hogy sokkal hatékonyabban tudja felélni a környezeti erőforrásokat, mint bármelyik másik faj a múltban, meg talán a jövőben is, és ez egy véget érő folyamat.
Tehát, hogy feléljük, és akkor vége. Tehát, ha meg tudjuk fordítani, meg tudjuk állítani, az szembe megy a természet és az ember képességei közötti nagyságrendi különbségekkel. Tehát még mindig azon beszélünk, és azért hoztam energetikát, hogy megoldjuk, majd megújuló, majd átállunk, és ez milyen jó lesz. És az is egy nagyon pici problémát próbál valamilyen választ adni, és miközben ezt csinálunk, újabb problémákat generál, millió problémát. Ezekről most nem tudtunk kitérni, mert rövid ez az előadás, de önmagában a természet energetikája, a föld energetikája nagyságrendekkel nagyobb. Tehát amikor szembe jön velünk egy cunami, egy forgószél, az fölkapja a házat, az embert, elrepíti, és akkor kész, akkor azt nem tudjuk elkerülni. És egy ilyen helyzetben vagyunk, tehát, hogy voltak olyan pillanatok, nem is olyan nagyon régen, talán 50 éve, amikor még egy ilyenfajta bölcsesség, ami ma sincs meg, mert ma sincs meg az emberiség többségében, ezt elmondhatjuk, de legalább már vannak sejtek, foltok, mi vagyunk, ugye, a kevesek, vagy nem tudom én, hogyha akkor meg lehetett volna fordítani, ha akkor be lehetett volna, akkor talán még lett volna esély ezt a stabilitást nem emberi módon és emberi erővel és emberi cselekvéssel megváltoztatni. Tehát, hogy valahogy, ha a természet jön egyéb okok miatt és megváltoztatja, akkor nekünk nincs hatalmunk. De valóban az emberiség és a fosszilis energiahordozókkal, az összes szennyel, mocsokkal, ami a körforgás, ugye az anyagfelhasználás, átalakítás, szemeteléssel hozta létre, és egyik része a felmelegedés, nyilván a föld kizsákmányolása, a tengeri, az ökoszisztémák tönkretétele a tengeren, a szárazföldön, és millió, csak sorolhatnánk a bajokat, de ezek ma már olyan szintre jutottak, hogy én nem látom az esélyt, hogy ezt az emberiségnek erre energiája, anyaga, technológiája és minden rendelkezésre állna, vagy a jövőben esély lenne arra, hogy rendelkezésre fog állni. Tehát ilyen értelemben egyfajta zsákutcában vagyunk, de az nem jelenti azt, és nagyon egyetértek, hogy pillanat van, ez a pillanat van, ebben van a múlt és a jövő beleágyazva, és ezt kell megélni. Tehát én ezt nagyon értem meg, igyekszem is élni ezt a dolgot, hogy engem ez nem nyom le, amiről beszélek, miközben tudom, hogy nagyon sok mindenkit lenyom. Tehát, hogy ezt egy pillanatra el kéne engedni, hogy igen, ha mindenki érteni, akkor majd meg tudjuk változtatni, mert nem látszik a megoldás. Szalóci Zsolt egyik klasszikusát idézve, tehát egy erdőfelgyújtásra az egy gyufaszál elég. Egy tűzvész nem lehet vízipisztollyal megállítani. Tehát más, ugyanaz az erő, amivel begurítottuk ezt a lasztit, azzal nem tudunk a legördülő hegyhez odaállni, aztán egy kézzel megállítani. Forró föld irányába tartunk, mert az éghajlatnak van egy ciklikussága, elég összetett dolog az, de nem tudom, kit lep meg, vagy kit nem, jelenleg is jégkorszakban élünk. Ez az úgynevezett kainozoikumi eljégesedésnek a 7. interglaciálisa, interglaciálisnak nevezzük a glaciálisok, tehát a konkrétan vett jégkorszakok közötti időszakot, amikor visszahúzódnak a jégsapkák a sarkokra, de szó szerint jégkorszaknak nevezzük azt az időszakot, amikor van jég. Bármilyen mennyiségben van jég meg hó a planétán. Ez viszonylag ritka. Tehát a Föld történetek több mint 70%-a teljesen jégmentes volt. Tehát, hogyha most nem csináltunk volna bele a ventilátorba, akkor úton lennénk egy újabb eljegesedés felé, ami azt jelenti, hogy pár ezer év múlva újra elkezdenénk hűlni, és ez a nagyon véletlenszerű és felfoghatatlanul kicsike kis stabilitás, amit antropocénnek nevezünk, ez az éghajlati stabilitás, ami aztán magával hozta a mezőgazdaság feltárását, és így tovább minden egyebet. Ez egy elenyészően aprócska dolog. Megint csak nem azt, hogy mit kell, sőt azt, hogy mit érdemes. Azt mondom el, hogy én ehhez hogy állok, és hogy nekem mi segít. Ha a jelentéktelenségünket képesek vagyunk megélni térben és időben, akkor sok minden nagyon-nagyon könnyebbé válik. Akkor nem harcolunk, mert ezt csinálják, mert azt csinálják, hanem belecuppanunk a pillanatba, ami valójában a cél lenne.
És ugye a legnagyobb mondta talán, hogy minden mulandó, törekedjetek fáradhatatlanul, mert mi egyebet tudunk csinálni. Csak nem kínkeservel, hanem inkább örömmel próbáljunk megtörekedni. Tehát ha még térben nem is, de időben elképzelve ezt az egészet, döbbenetesen, nem mi itt, hanem az egész emberi faj, nem beszélve az ember történetéről, pláne nem a történelméről, hihetetlenül jelentéktelen. Ha 365 napnak vesszük a Föld történetét, azt a bő 4,5 milliárd évet, akkor a jószág 2 lábra december 31-én este 8 órakor állt. Az több mint 6 millió évvel ezelőtt volt. December 31-én este 8 órakor. Minden, ami emberi történelm, az utolsó néhány percben történt. Amit fontosnak tartunk, tehát mondjuk így a Krisztus születése óta, azok az utolsó másodpercek. És az ipari forradalom óta 1,5 másodperc telt el. Tehát egy évből 1,5 másodperc elég volt arra, hogy tönkretegyük ezt a bolygót ebben a formájában. Van egy kiváló és rendkívül unalmas könyv, az a címe, hogy Blip. Ez egy ilyen felvillanást jelent, és tehát arról szól, hogy az emberiség nagyjából, amióta elkezdtünk eszközt használni, 3 millió éves történetéből ez a 300 év, amit a szénhidrogéneknek köszönhetünk, hát ez felmérhetetlenül jelentéktelen. Van az a fantasztikus kis YouTube videó, ilyen animáció, csoda jó kis Vangelis zene van alatta, amikor így egy ember kézfejéből indul, és így eltávolodik, és ilyen logarlécen hasonlítja össze a bolygókat, a csillagokat, az egyebeket, és egyszerűen annyira megnyugszom, amikor azt látom, mert a végtelen jelentéktelenségünket látom, nem az enyémet, az egész motyóét itt, ahogy van. És ugye pontosan ez a lényeg, amit Szuni mondott, és azt hiszem Assisi Szent Ferenc, de nem is tudom pontosan idézni, szégyelljem magam. Tehát, hogy lássuk a különbséget a között, hogy mi az, amiben módunkon áll változtatni, mi az, ami nem, és hogy legyen meg a bölcsességünk, hogy a kettőt meg tudjuk különböztetni. Mert ha Don Quixote-i harcot vívunk, teljesen mindegy, hogy valós vagy elképzelt dolgok iránt, akkor az időnket pazaroljuk el, és tönkretesszük az életünket, ahelyett, hogy egyszerűen csak örülnénk annak, ami van, amink van, rájönnénk, hogy milyen baromi sok mindenünk van, sokkal több, mint amire szükségünk van, örülnénk azoknak az embereknek, akik ott vannak körülöttünk, mert itt újra és újra felmerül, hogy milyen közösség, meg hova menjünk szántani. Mi is beszélgettünk arról, hogy Kanadába, meg ide-oda, de és akkor mi van? Egyébként meg már az elmúlt 2 évben jobbról-balról égett az ország is. De tehát ott állunk a tundrán, és akkor, vagy a tajgán, azt akkor, jaj, de jó, mert itt akkor. És hol vannak azok az emberek, akiket szeretünk, akik fontosak nekünk, akiknek fontosak vagyunk? Nem ez a lényeg, mondom én, pedig nem igyekszem sehova, tehát én szeretném nézni a filmet, ameddig adják, meg ameddig lehet, de tehát nem az a lényeg, hogy most még 10 perccel tovább, hanem tényleg az, hogy maradjunk együtt, éljünk együtt, és ha kell, akkor halljunk együtt. És én ezt Szalóci Zsolttól tanulom meg folyamatosan, hogy akkor azt az utolsó kicsi időt ott a tűz körül öldögélve, vagy a vacsoránál, ne nézd fel, hogy azt akkor jó szívvel, könnyű szívvel, jó érzéssel, egymás szemébe nézve, mosolyogva töltsük el. És ez nem azt jelenti, hogy bedobjuk a törölközőt, meg föladjuk, meg lemondunk, az episek leszünk. Hát annyi csodálatos dolog van az életben. De hát hova tesszük a fókuszunkat? És igenis legyen bennünk egészséges önzés, mert én úgy gondolom, hogy aki nem képes önmagát megmenteni, az nem fog tudni másokon segíteni. Márpedig nagy szükségünk lesz egymásra. Maradjunk együtt, éljünk együtt. Ha kell, menjünk együtt. Az az érzésem lett közben, hogy mi van akkor, hogyha ez az egész azért történik, hogy jöjjünk erre rá, és egyre legyünk emelkedettek, és tényleg jöjjünk közösségekbe, és ugyanúgy exponenciálisan történhet a visszafordítás is. Tehát most, hogyha 41. percben vagyunk mondjuk a stadionnál, és mi van, hogyha a 41. percnél kezdődik el ez, hogy összeállunk, és egyre többen vagyunk, és akkor nem 42. percen, hanem 40. és megyünk vissza. Van egy csodálatos angol mondat, ugye,
hope is a four-letter word for those, tehát a remény egy 4 betű szó angolul azok számára, akik nem hajlandók a valóságot úgy elfogadni, amilyen. Én ezt értem, hogy megvan ez az igény, hogy mégiscsak mentsük meg. Szalóci Zsolt mindjárt el tudja mondani, hogyha az exponencialitás elvének most itt mindenki itt van, felfogta, megértette, hazamegy, elmondja, azok még elmondják, hogy akkor mennyi idő kellene ahhoz, hogy ez a 8 milliárd ember ezt felfogja, exponencialitás, és akkor úgy csináljuk. Nem világvége van, hanem ez az élet, ahogy így megszoktuk, és sajnos normálisnak gondoljuk, ez drasztikusan át fog alakulni, és ennek az átalakulásnak nagyon komoly költsége lesz, amit meg kell fizetni szenvedésben, emberéletekben, egyebekben. De nem kell megmenteni a világot, hát a földbolygót szegényként, azt már végképp, az egy darab kő, azt nem kell megmenteni, hát rápihen, megrázza magát, fél millió év, azt folytatja egy új ponton. Saját magunkkal érdemes foglalkozni, és most ez nem az önzésre szólítok fel, hanem magunkkal és a közelkörnyezettel. De én nem tudok mit kezdeni, még csak a hasonlóan gondolkodókkal sem Timbuktuban. Én Szalóci Zsolttal tudok foglalkozni, meg azzal a néhány emberrel, akivel lehetőségünk van szóba állni és beszélgetni. És ha ezt ők megteszik a saját környezetükkel, az szuper. És vagy elérnek valamit, vagy nem érnek el. De erre utaltam azért, hogy ne az legyen a cél, hogy hatványozottan megállítjuk a világot, vagy megváltoztatjuk a világot, megmentjük, és akkor ez majd elharapódzik, mert miről szól ez? Arról, hogy jó, nem így, nem úgy, meg kicsit, de akkor megmentettük, akkor minden marad így, ahogy van. Sőt, még jobb lesz. De alapvetően, én érteni vélem, hogy mi van a háttérben, de nem lesz jó vége annak, hogyha a cél a világ megmentése. Ezt én értettem, és köszönöm is. Én inkább arra gondoltam, hogy a szeretet felé fordulni, hogy legyünk kalákába, és egyre több kaláka legyen. És akkor valahogy a tudatosság emelésével gondoltam a megállítását ennek. Hogyan csinálsz kalákát holnap? Ma este már késő van, mindjárt megyünk haza vacsorázni. Holnap. Hogy csinálsz kalákát? Nem arról van szó, hogy kifestjük egymás házát, vagy hasonló. Tényleges emberi közösségeket hogy hozunk létre. Szungszánzenmestert megkérdezték, hogy mi a legnehezebb gyakorlat. A 100 napos egyéni elvonulás? Az azért egy kemény káposzta. Azt mondta, nem, az olyan, mint egy hosszú vakáció. Megkezded az elején, befejezed, lejössz a hegyről, jól vagy. Akkor a 90 napos közös elvonulás a templomban? Hát az olyan, mint egy hajó, megvan a kapitány, a fedélzetmester, szállásmester, mindenki felszáll, teszi a dolgát, 90. nap, ez a bölcsességhajó, Prajna Ship, kiköt, köszönjük, vége. Hogy esetleg zenközpontban, világi helyzetben való élés, ahol dolgozol, családod van, és még meditálsz is? Hát ez a legjobb dolog a világon, hát mindenből van. Akkor mondja már meg, mester, mi a legnehezebb gyakorlat? Az emberi együttműködés. Tehát milyen alapon működünk mi együtt? Már elhangzott, hogy egy csomó mindenről le kéne mondani. Milyen alapon? Milyen alapon bízunk egymásban? És ezt kéne megtalálni, ez azért összefügg azzal, hogy miért vagyunk itt a világon. És hogy valójában miből vagyunk mi összerakva, mint ember. És a részemről zárszóként azt szeretném mondani, hogy az elmúlt olyan 34 év zen gyakorlatából én nagyon keveset szűrtem le, mert nem akarok a saját dogmáim között élni. De egy valamit leszűrtem. Azokkal társulj, akikben bízol. Olyat tégy, amiben okod van hinni, és legyen bátorságod de 2 végigvinni. Részemről köszönöm a figyelmet. Balázshoz lenne 2 kérdésem. Az egyik az, hogy hol elérhető az a bizonyos lefordított tanulmány. Ehhez kapcsolódóan, hogy helyszinten hogy jön le ez a Cassandra program például, mondjuk, tehát hogy zajlik ez a gyakorlatban, vagy van-e egyáltalán ilyen? Az elsőre a válasz a cassandraprogram.info honlap, ahol eleve nagyon sok információ van, amit érdemes tanulmányozni ezzel a kérdéssel kapcsolatban. Ott található ez a tanulmány is.
és folyamatosan töltjük föl a különböző videókat és cikkeket, igyekszünk magyar nyelven is elérhetővé tenni ezeket a dolgokat, amennyire módunk és lehetőségünk engedi. Még egyszer a címe az Üdvözöljük a nagy felbomlás korában. A másik ilyen forrás, amit ajánlanék, az a mélyalkalmazkodás.hu honlap, ami bőven tartalmaz információt ebben a témában, illetve olyan továbbolvasási lehetőségeket is, ami ebben a témában segít az elmélyülésben. Ami a mély alkalmazkodást illeti, bátran hívok mindenkit, hogy amennyiben Facebookon megtalálható, akkor a Deep Adaptation Hungary készül és alkalmazkodj csoportban várunk mindenkit nagy szeretettel. Ez most már egy 16,5 ezres létszámú csoport, ami hát elvileg nagyszámú, ha a téma komolyságát nézem, akkor még messze van a komolytól, de egy nagyon jó kis közösség és egy helyet biztosít, egy biztonságos közeget ahhoz, hogy az emberek, akik ezzel a dologgal kapcsolatban úgy gondolkodnak, ahogy tudjanak építő jellegű eszmecserét folytatni másokkal, anélkül, hogy lehülyéznék őket. Ezen az oldalon, illetve ebben a csoportban is föl van téve ez a tanulmány, onnan is letölthető. Ami igazán egy előrelépés volt, az tavaly ősszel következett be. November 4-én volt egy Deep Life Gathering nevezetű ilyen globális megmozdulás a Deep Adaptation nemzetközi hálózatán belül, és aznap mindenhol a világon, ahol úgy gondolták az emberek, összejöttek. Hát azt kell mondjam, hogy a legtöbb helyszín Magyarországon volt, és ez olyan jól sikerültek ezek a találkozók, hogy ebből lendületet merítve jött létre a DA Klub, vagyis a Deep Adaptation Klub hálózat, ami valóban Budapesten 2 hetente, a Kossuth Klubban található. Igyekszünk a csoportból különböző előadókat hívni, akik beszélnek egy adott témáról, utána van kérdezfelelek, és utána jön a legjobb része, hogy jól érezzük egymást ott, és akkor ott nagyon jókat beszélgetünk. Igazi örömömre szolgál, hogy Békéstől Nagykanizsán át Győrig jönnek az emberek ezekre a budapesti összejövetelekre is, de úgy van ez kitalálva, azért van 2 hetente már azon túl, hogy ne legyen se túl gyakori, se túl ritka, hogy ezt váltó hetekben pedig vidéki helyszíneken van. Ez mindig az embereken múlik, hogy hol van, hol nincs. Ahol van ennek motorja, ott erre van kapacitás, és ott az emberek összegyűlnek és találkoznak. Nem azért, hogy együtt szabjanak, varjanak, nem azért, hogy mélymúlcsoljanak, nem azért feltétlenül, hogy megbeszéljék, hogy kinek hány kiló konzerv van, hanem azért, hogy együtt legyenek, és minőségi időt tudjanak együtt tölteni egymással. Tehát, ha valaki már a Deep Adaptation Hungary csoport tagja, akkor azon belül megtalálhatja a tehát DAH Fórum nevezetű helyet a Facebookon, ahol az egy szerény előképe annak, amit szeretnénk megvalósítani idén, az, hogy Budapesten kerületenként, az országban pedig a megyéken belül járásonként van lebontva. Az ország és járásonként bemutatkozhatnak az emberek, és kereshetik egymás társaságát. És ahol igény van rá, meg cselekvő képesség, ott ezek az összejövetelek 2 hetente meg is valósulnak, és én azt látom, hogy hatalmas potenciál és erő rejlik benne. De nem mindenki van a Facebookon, illetve nem is szeretnénk Cukorhegyi úrnak kiszolgáltatva lenni teljes mértékben, úgyhogy idén már megvan a platformunk hozzá, szeretnénk elindítani egy ilyen alternatív közösségi média platformot, amivel nem függünk ettől a rendszertől, illetve szeretnénk létrehozni ennek a sokkal jobban használható fórum tükörképét, ugye kerületek és járások, de ezen túl, határon túli és tehát a világban található diaszpóra kerületeket is, hogy minden országban, ahol magyarok vannak egy adott közigazgatási egységben, és hasonlóan gondolkodnak ebben a témában, meg tudják találni egymást. És nem azért, hogy egy alternatív social médiát csináljunk, és akkor nálunk is 1 milliárd ember legyen, hanem hogy ezt az eszközt arra tudjuk használni, hogy az embereket átemeljük a virtuális valóságból a fizikai térbe. Azért, hogy ott miután tudják, hogy ott vannak, és egy
egyébként meg 2 utcára laknak egymástól, de nem is ismerték egymást, és hasonlóan gondolkodnak, akkor beszéljék meg, és találkozzanak, és kezdjék el csinálni. Mert ez az egésznek a titka. Csinálni kell. Bízom benne, hogy válaszoltam. Köszönjük szépen, nagyon jó zárszó volt szerintem. Én nagyon köszönöm a figyelmet mindenkinek. Hatalmas tapsot szeretnék még egyszer kérni előadóinknak. Köszönöm, hogy itt voltak velünk. Azt gondolom, hogy értékes üzeneteket kaptunk, és van mit hazavinni. Legyünk minél többet együtt. Köszönjük szépen ezt a ma estét. Viszontlátásra!